Nagyon szépen köszönöm, hogy ma eljöttetek. I recommend because I'll be drawing lots of things, and because I'm vegetarian and I don't bite, I recommend that everyone move closer. Mivel nagyon sok rajzot fogok készíteni a táblára, és vegetáriánus vagyok, tehát nem harapok, azt szeretném kérni, hogy minél közelebb foglaljatok helyet. First, I will introduce myself. My name is Madhavendra Puri das, and I joined ISKCON in 1982. Először is szeretnék bemutatkozni, Madhavendra Puri dasnak hívnak, és 1982-ben csatlakoztam az ISKCON-hoz. When I joined in San Diego, I was living with Sadhguru Puru and Juda Karma in the 1980s. Az 1980-as években, amikor San Diego-ban csatlakoztam, Sadhguru Prabhuval and Juda Karma. És Juda Karma Prabhuval laktam együtt. And we did the Origins magazine. Együtt szerkesztettük az Origins eredetek magazint. And because so much archaeological information was available, we decided to write a whole big book. És mivel olyan sok régészeti információ birtokába jutottunk, elhatároztunk, hogy egy nagy könyvet írunk. Called Forbidden Archaeology. Amit tiltott régészetnek hívnak. So I worked on that in the 1980s. Az 1980-as években ezen dolgoztam. And, this deals with the fossil record. Ez a tábla a kövületekkel foglalkozik. But the problem is it does not completely defeat Darwinism. Az a probléma, hogy tökéletesen nem győzi le a darwinizmust. What it does is it pushes for a convinced evolutionist, it pushes back the time scale over which evolution occurred. Inkább arról van szó, hogy az evolúció tagadása helyett inkább azt az időhatárt tolja hátrább, amikor az evolúció megindult. In other words, we found a lot of evidence for human beings in the tertiary period up to about 50 million years ago. Inkább arról van szó, hogy a terciár korban vonatkozóan rengeteg emberi maradvánnyal találkoztunk, ami körülbelül 50 millió évvel ezelőtt volt. First of all, do we need translation? Everyone seems to laugh whenever I tell a joke in English, so maybe we... Kérdés, hogy egyáltalán szükség van-e fordításra? Mindenki nevet, amikor angolul vicceket mesél. Who wants translation into Ki akar fordítást? Okay. I was just thinking to speed it up because the translation makes it slow, but whatever you like. Arra gondoltam, hogy akkor gyorsabb lehetne az előadás, mert ugye a fordítás lelassítja, de azt teszem, amit kértek. So in Forbidden Archaeology we make a strong case for human beings 50 million years ago. Tehát a tiltott régészetben bebizonyítottuk, hogy az emberiség 50 millió évvel ezelőtt is létezett. But an evolutionist will say the Earth is 4.5 billion years old. De ugyanakkor a Föld az evolúció szerint 4,5 milliárd éves. So they would accommodate that by simply shifting evolution to an earlier time. Éppen ezért az evolúciót csak egyszerűen egy korábbi korszakra tolják át. Is that clear to everyone? Ez mindenki számára világos? So the fossil record evidence we came up with does not absolutely kill Darwin. Tehát azok a bizonyítékok, amit felsorakoztatunk, nem teljesen pusztították el Darwint. And as you know, in book Life Comes from Life, Prabhupada said, our duty is to smash Darwin. És ahogy tudjátok, az élet jön című könyvből, hogy az a feladatunk, hogy legyőzzük Darwint. Actually, Prabhupada said, the more you kick on Darwin's face, the more you advance in spiritual life. Prabhupada azt mondta, minél jobban rugdosod Darwin arcát, annál jobban fejlődsz a lelki életben. Those are Prabhupada's words. Ez a Prabhupada szavai. And the original version of Life Comes from Life had much heavier statements. És az életből jön eredeti változatában sokkal keményebb kijelentések is voltak. So Prabhupada made it very clear that this theory
impedes people naturally approaching devotional service. Prabhupád nagyon világossá tette, hogy ez az elmélet megakadályozza a személyeket abban, hogy odaadó szolgálatot végezzenek. So the goal is to prove the existence of God using science, or in other words, to defeat Darwin's theory. Tehát az a cél, hogy a tudományt arra használjuk fel, hogy Isten létét bizonyítsuk, és ezzel elpusztítsuk a Darwin tételét. Some of the fossil evidence we had put human beings back 600 million years and even earlier. Néhány kövületi maradvány segítségével 600 millió évvel vagy még távolabbra tudtuk helyezni az emberiség eredetét. But even that, we only had a few cases like that. De még akkor is erre vonatkozóan is csak néhány példánk volt. Not enough to build a very strong case. Nem pedig, hogy egy igen erős bizonyítékot állíthassunk össze. And even if you force it back to 600 million years, És még akkor is, hogyha 600 millió évre visszahelyezed, the convinced Darwinist will say that life evolved on another planet. akkor a nagyon meggyőző, nagyon dogmatikus darwinisták azt mondják, hogy az élet egy másik bolygón kezdődött. So it seems that we need more than fossil evidence. Tehát úgy tűnik, hogy még a kövületeknél is más eredményekre van szükség, mint a kövületek. Is that clear for everyone? Ez világos mindenkinek? Why fossil evidence itself is not sufficient to defeat Darwin? Az, hogy a kövületek miért nem elegendőek ahhoz, hogy legyőzzük Darwint. That's clear? Világos? I think not. Somehow we got lost. Valahogy úgy érzem, hogy nem, mint hogyha valahol elvesztünk volna útközben. You see, a convinced Darwinist, a fundamentalist Darwinist, Egy fundamentalista darwinista would say, even if you have human beings at the very beginning of terrestrial fossil record, még akkor is, hogyha bizonyítva látják, hogy az emberek a földi korszak legelején léteztek, the beginning of the terrestrial fossil record is 4 billion years ago. ami pedig ez a földi időszak 4 milliárd éves. So even if you had that, they would say that life must have evolved on another planet. Akkor azt mondják, hogy rendben van, de akkor az élet valószínűleg egy másik bolygón fejlődött ki. Their rule is anything but God. Az ő törvényük az, hogy bármit bizonyítanak, csak Istent hagyjuk ki. The rule for an evolutionist is any explanation is okay if there's no God. Hát az az elvük, hogy minden magyarázatot elfogadunk, hogyha nincs benne Isten. So if we want to prove the existence of God, we have to defeat all possible alternatives. Tehát, ha Istent be akarjuk bizonyítani, Isten létét, akkor minden lehetséges alternatívát le kell győznünk. And in the book Life Comes from Life, Prabhupada emphasizes chemistry and physics. Az életből jön című könyvben Prabhupád a fizikára és a kémiára tette hangsúlyt. Showing that matter lacks the power of self-organization. Bemutatva, hogy az anyagnak nincs olyan potenciája, hogy megszervezze saját magát. If we can show that, it is more powerful than fossil evidence. Ha ezt sikerül bebizonyítanunk, akkor ez sokkal hatásosabb, mint az őskövületek. The reason why is because then they can't say it occurred on some other place in the universe. If you show that matter itself is incapable of evolution. Hogyha bebizonyítjuk, hogy az anyag magába képtelen az evolúcióra, akkor ezzel az egész univerzum bárhol lenne, nem tudják ezt bizonyítani. So in the book Life Comes from Life, Prabhupada emphasizes the strategy. Tehát Prabhupád az életből jön című könyvben erre a stratégiára tette a hangsúlyt. He emphasizes the strategy that we should show that matter cannot organize itself. Tehát mondta, hogy az a stratégiánk, hogy bebizonyítsuk, az anyag képtelen saját magát megszervezni. The sciences that deal with matter are physics and chemistry. Azok a tudományágak, amelyek az anyaggal foglalkoznak, a kémia és a fizika. So we have a very interesting scientific question. Nagyon érdekes tudományos kérdés előtt állunk. Does matter have by its own inherent properties the ability to self-organize? Vajon az anyagnak a saját belső képességei között ott van-e az, hogy saját magát megszervezi? This is a purely scientific question. Ez egy tisztán tudományos kérdés. Has nothing to do with any particular religious system. Semmilyen vallásos rendszerhez nincs köze. And that's why Prabhupada emphasized this in Life Comes from Life. Éppen ezért hangsúlyozta ezt Prabhupád az életből jön című könyvben. And that's why since 1990 I have concentrated on chemistry and physics instead of the fossil evidence. Ez a magyarázat, hogy 1990-től az őskövületek helyett inkább a kémiával és a fizikával foglalkozom. So, what a number of devotees and also Christians such as Behe have done
És így több bakta, valamint néhány keresztény, mint például B.H. is to point to biological wonders. A biológiai csodákra mutatott rá, And there are quite a few, és elég sok ilyen van, such as fish with lights on the front of their head. Például olyan halok, amelyeknek fény van a homlokán, Or the microstomum, which has a missile defense system mounted on its back. What, Michael? The microstomum. It's a kind of, that's just the name of A mikrostónum, it's a worm, it's like a worm. ez egy ilyen féreg, And it has on its back, just underneath the skin, it has missiles that are ready to fire off. és olyan fegyverek vannak a hátsó, a bőrében, amik így kilőnek, mint a rakéták. And the simplest and most straightforward explanation for these things would be that they were designed És ezekre a jelenségekre a legegyszerűbb, legkézenfekvőbb magyarázat azt jelenti, hogy ezeket megtervezték, but because of extreme envy of God, that's not going to work. de mivel ilyen szélsőségesen irigyek vagyunk Istenre, ezért azt nem fogadják el. The last 20 years I've given lectures at universities all over the world. Az elmúlt 20 évben a világ számos pontján tartottam egyetemi előadásokat. If you simply present biological wonders, Ha egyszerűen csak bemutatod a biológiai csodákat, they will say, no problem. azt mondják, semmi probléma. We got 4.5 billion years, you all. 4,5 milliárd évünk volt arra, hogy ez kifejlődjön. That's a long time. Ez bizony hosszú idő. Then what they say is, why could a light not evolve on the forehead of a fish and given such a long period of time? Ilyen hosszú idő alatt miért ne tudott volna fény kifejlődni egy hal homlokán? If mutation rates are high enough, Ha a mutáció elég messzire visszavezet, if mutation rates ha elég gyakori a mutáció, are high enough, and selection pressure is strong enough, és a kiválasztási nyomás pedig elég erős, we can get anything akkor bármit meg tudunk kapni. by mutation and natural selection. A mutáció és a természetes kiválasztódás. I tell you, I've given lectures all over the world. That is exactly, even the land of Dharma in India I've given lectures. They're all atheists. All the professors are atheists. Mondhatom, higgyétek el, rengeteg egyetemen tartottam előadást, még Indiában is, és minden professzor ateista. So you have to force them. You have to prove why 4.5 billion years is not long enough. Kényszerítened kell, be kell bizonyítani, hogy 4,5 milliárd év miért nem elég. You have to study genetic systems, mutation and natural selection. A genetikai rendszert kell vizsgálnod a mutáció és a természetes kiválasztódás szempontjából. Simply pointing out biological wonders is not sufficient. Hogy egyszerűen csak azért, hogy bemutasd, hogy a biológiai csoda nem elég. I have all respect for devotees who've done that. Nagyon tisztelem azokat a baktákat, akik ezt megtették. Because that is the standard design argument that Prabhupada himself also gave. Mivel ez az a tervezés elv, amit Prabhupád is tartott. So I have all respect for that. Tehát ezt nagyon tisztelem. But Prabhupada said we have to present according to the modern ways. De Prabhupád azt is mondta, hogy a véleményünket a modern módon kell bebizonyítanunk, vagy bemutatnunk. And Prabhupada said judge by the result. Ja, Judge by the result. És a Prabhupád azt mondta, hogy az eredmény alapján ítéljük meg. If you go to a university and give a lecture and no one believes in God afterwards, then you failed. Hogyha elmész egy egyetemre, előadást adsz, és mégsem hisz senki Istenben utána, akkor sikertelen volt a kísérlet. So the Christian Michael Behe, he wrote a book called Darwin's Black Box. Tehát egy keresztény, Michael Behe írt egy könyvet, Darwin fekete doboza címmel. How many people have heard of that? Hány ember hallott erről? Okay, good. Some people know about that. Nagyszerű, tehát néhányan tudnak róla. He's a big professor of biochemistry at a major university. Egy nagy biokémikusról van szó, aki egy fontos egyetemen dolgozik. But he doesn't do calculations showing why this is not long enough. De nem bizonyítja be számokkal, hogy ez az időszak miért nem elég hosszú. So therefore he has not defeated his opponents. Tehát ezért nem győzte le ellenfeleit. And Bhakti-Sudamana Maharaj has put out a magazine called Savigyanam. Bhakti-Sudamana Maharaj pedig egy olyan a Savigyanam folyóiratot indította el. And I have all respect for it. És ezt is nagyon tisztelem. But the problem is, again, calculations are not done. Only biological wonders are presented.
De itt is az a probléma, hogy nem számoltak, egyszerűen csak ezeket a biológiai csodákat mutatták be. So therefore, these actually do not accomplish what we want to do. Tehát ezek valójában nem segítik azt, amit mi el szeretnénk érni. Now we might challenge, well, why do we accept their figure of 4.5 billion years? Tehát akkor feltehetjük, hogy egyáltalán mi miért fogadjuk el az ő 4,5 milliárd évüket. That's based on scientific so-called methodology such as radiometric dating. Ez egy tudományos módszertanon nyugszik, amit a radiometrikus számításnak neveznek. Several independent radiometric dating techniques such as rubidium, strontium, and uranium series. Több ilyen radiometrikus számítás létezik, a rádium, a stroncium Rubidium és a rubidium alapú, and uranium series, és az urán szériák. and also potassium argon. És a potásszium, az a foszfor? Kálium. Well, kalium is, Nem. that's not argon actually. Oh, potassium is kalium, yes. Thank you very much. Sorry. Yeah, kalium argon. Tehát a kálium-argon módszer. So, from the scientific viewpoint, the age of 4.5 billion years is strongly established. Tehát tudományos szempontból a 4,5 milliárd év komoly bizonyítékokon alapszik. But why should we as devotees accept that? De nekünk baktáknak miért kéne ezt elfogadnunk? Well, it's awfully close to a day of Brahma. Azért, mert szörnyen közel áll Brahma egy napjához. It's within experimental error because there's a few, plus or minus a few 100,000 years in here anyway. És ennyiként is itt van néhány százezer év különbség. Plus or minus a few million years in here. So it's like between 4.1 and 4.8. Tehát itt plusz-minusz néhány százezer év eltérés lehet. So within experimental error, it actually agrees with the day of Brahma. Tehát a tudományos hiba határon belül van ez az érték. Of course, Ezt mondtam. És Brahma napjához közel áll, ezzel kezdtük. within experimental error, it agrees with the Vedic version. Tehát az a lényeg az, hogy a tudományos hiba határ szerint, ami néhány százalék, ez nagyjából Brahmai napjának felel meg. Of course, we're in the middle of the day of Brahma. We're not in the end. So actually, the date of the age of the Earth, according to Vedic calendar, would be around 2.1 billion years. Tehát valójában mi Brahmai napjának a közepén tartunk, hogyha ez tehát 2,5 milliárd évnek kéne lenni. We're in the 7th Manvantar now, when Lord Krishna and Lord Chaitanya appear. Tehát mi a 7. hónapban járunk most, amikor az Úr Krishna és az Úr Chaitanya megjelenik. So they would be off roughly by a factor of 2. Tehát valójában ezt meg kéne 2-vel szoroznunk. But that is quite close considering the large orders of magnitude we're dealing with. De minden esetre ez nagyon közel áll ahhoz az adathoz, amivel mi foglalkozunk. So in many aspects, what the scientists present is very close to Vedic science. Tehát az a lényeg, hogy azok sok szempontból a tudósok által használt adatok nagyon közel állnak a védikus tudomány adataihoz. Another example is the scientists say that the earth was covered with water in the beginning. Másik ilyen bizonyíték, hogy a tudósok azt mondják, hogy a Föld kezdetén mindent víz borított. And Srimad Bhagavatam also says the same thing. A Srimad Bhagavatam ugyanezt mondja. Because at the end of each day of Brahma, every 4.3 billion years is the partial devastation, the partial pralaya. Mivel Brahma minden egyes napjának a végén van egy részleges megsemmisülés, egy részleges pralaya. At the end of each day of Brahma. Brahma minden napjának a végén. And that involves the water filling up the universe and would cover the earthly planetary system. Ez pedig azt jelenti, hogy a víz megtölti az univerzumot és a földi bolygórendszert ellepi. So in those aspects, modern Western science agrees very closely with the Vedic worldview. Ezekből a szempontokból a modern nyugati tudomány nagyon közel áll a védikus tudáshoz. And there are other examples. Vannak más példák is. The Surya Siddhanta describes the solar system in a way very similar to that of modern astronomy. A Surya Siddhanta a naprendszert nagyon hasonlóan írja le ahhoz, ahogy a védikus rendszer is leírja. The Surya Siddhanta describes the Earth as a globe. A Surya Siddhanta azt írja, hogy a Föld gömb alakú. And the moon is a globe. És a hold is gömb alakú.
and gives the same distance between the Earth and the Moon as modern Western astronomers. És ugyanazt a távolságot adja meg a hold és a föld között, amit a modern nyugati tudósok, asztronauták. So it seems that whenever the scientists study very carefully, they come up with things that are very close to the Vedas, because the real world and the Vedas are both created by Krishna. Tehát úgy tűnik, hogy a tudósok nagyon, ha komolyan és jól számolnak, akkor nagyon közeli értékeket kapnak a védikus értékekhez, hiszen a valós világot és a védákat ugyanúgy Krishna teremtette. Since the real physical world that we live in, tehát mivel az a fizikai világ, a anyagi világ, amiben élünk, and the Vedas are both created by Krishna, és a védákat szintén Krishna teremtette, therefore they must both agree. Tehát ennek a kettőnek meg kell egyeznie. And whenever science is properly conducted, it actually supports the Vedic worldview. És amikor a tudományt helyes módon művelik, akkor alá kell támasztani a védikus tudást. There are other examples I can give later on, like with quantum physics. Későbbiekben újabb példákat is tudok erre hozni, például a kvantumfizikából. A phenomenon called quantum non-locality. Például a kvantum non-lokalitás jelenségét. You can explain. Ez azt jelenti, ezt elmagyarázhatom, megengedtem Madhavendra Puri Prabhu, hogy amikor van egy olyan részecske, ami végtelen sebességgel van az univerzumban jelen, tehát egyszerre szinte több helyen is tud lenni. And in the 9th canto, Srila Prabhupada in one purport gives some credence to the Big Bang theory. A 9-ének egyik magyarázatában Srila Prabhupád valami hitelt ad az ősrobbanás elméletének is. Because after the universe has come out of Mahavishnu, they expand. Miután az univerzum kiáramlik az Úr Vishnu testéből, elkezd nőni. So, our strong point is not to try to attack these aspects of science. Tehát a mi pontunk az, hogy a tudománynak nem ezeket az aspektusait kell támadnunk. It turns out the weakest problem in the whole chain of evolution úgy tűnik, hogy az egész evolúciós láncnak a leggyengébb láncszeme is the origin of molecules capable of self-replication. Azok a molekulák, amelyek képesek az reprodukcióra. Molecules capable of self-replication. Azok a molekulák, amelyek képesek az reprodukcióra. In other words, to start evolution, molecules would have had to have developed the power of making copies of themselves. Ez azt jelenti, hogy az evolúciós elmélet szerint ezeknek a molekuláknak képesek kellett volna, hogy legyenek, hogy ugyan saját magukat több példányban is előállítsák. A molecular system that cannot copy itself, however wonderful it is, will not survive. Ugyanakkor, hogy egy ilyen molekuláris rendszer nem tudna túlélni. Just like modern cats, dogs and human beings, they have the power to create children. Ugye, hogy most most a kutyák, a macskák, vagy az emberek képesek arra, hogy gyerekeket nemzenek. Without that, the species could not survive. Anélkül egy faj kihal. In the beginning, there were no animals according to them, there were only molecules. Ugyanis a kezdetekben nem voltak élőlények, csak molekulák. So that means the molecules must have developed the power of self-replication. Tehát a molekuláknak kellett ezt a reprodukciós folyamatot biztosítaniuk. And if we can show that they cannot, then we have defeated them. Ha bebizonyítjuk, hogy erre képtelenek a molekulák, akkor legyőztük őket. If we show that molecules by their inherent properties are incapable of self-replication, ha bebizonyítjuk, hogy a molekuláknak nincs olyan belső beleszületett tulajdonsága, hogy reprodukcióra képesek, then we have defeated them. Akkor legyőztük őket. So we want to go back to their Big Bang. Tehát vissza kell mennünk az ő ősrobbanásukhoz. Right after the Big Bang, according to them, szerintük rögtön az ősrobbanás után the most complicated configurations of matter were hydrogen atoms. Az anyag legbonyolultabb formája a hidrogénatom volt. The simplest atom. Ez volt a legegyszerűbb atom. Which has as its nucleus one proton. Melynek a magjában csak egy proton helyezkedik el. And only one electron in its shell. És mindössze egyetlen elektron kering a mag körül. You can't get much simpler than that. Ennél egyszerűbbet már nem tudunk csinálni. And even if they develop some other theory from the Big Bang, obviously matter has to start at the simplest level.
És még hogyha más elméletet is dolgoznak ki, az egyértelmű, hogy az anyagnak a legegyszerűbb szintről kellett elindulnia. So the argument I'm going to present now is not actually dependent on the Big Bang or any particular materialistic scenario. Tehát az az elmélet, amit most be fogok mutatni, az nem az ősrobbanáson vagy más hasonló materialista elméleten fog alapulni. The argument I will present is dependent only on the inherent properties of matter itself. Hanem az az elmélet, amit szeretnék bemutatni, az az anyag vele született tulajdonságairól foglalkozik. And therefore the argument is very powerful. Éppen ezért ez a bizonyítás nagyon erős. I hope I'm not torturing the audience. Remélem, hogy nem kínzom most a közönséget. I don't actually know what you want to hear. Nem tudom sajnos, hogy mit szeretnétek hallani. So before I start on this, is everyone interested in this? Mielőtt elkezdeném, szeretném feltenni a kérdést, hogy valahogy érdekel titeket? What we are trying to do here is prove the existence of God purely by scientific analysis. Amit most itt megpróbálunk csinálni, hogy bebizonyítsuk Isten létét tisztán tudományos módszerekkel. Purely by studying matter, like you could dig some matter out of the ground and study its properties. Egész egyszerűen csak az anyaggal, mint ahogy innen is valaki leásik, megfog egy darab anyagot, és azzal bebizonyítja Isten létét. So I shall try not to torture everyone. Tehát de nem szeretnék senkit kínozni. I'm just giving enough details to make the case clear. Csak elég részletet szeretnék ahhoz adni, hogy világos legyen számotokra ez. Far more details could be given on all this stuff. Sokkal több részletet lehetne adni erre vonatkozóan. Because I've spent the last 12 years studying it very intensely. Mivel az elmúlt 12 évet azzal töltöttem, hogy ezt a kérdést nagyon behatóan tanulmányoztam. What I will do is just give an outline. Most csak egy vázlatot szeretnék adni. And then I'll open it up for questions and you can just ask whatever questions you have. És utána pedig szívesen várom a kérdéseiteket. So I will be responsive to the audience. I will not simply torture you. Tehát az igényeknek, a közönség igénynek is szeretnénk megfelelni, nem csak kínozni a közönséget. So what we want to do is see what happens after the Big Bang. Tehát amit szeretnénk megtudni, hogy mi történt az ősrobbanás után. So right afterwards you have hydrogen atoms. Tehát rögtön utána hidrogénatomok voltak. And given gravitational fields in certain special conditions, és bizonyos különleges körülmények között gravitációs mezők alakultak ki, you can form stars. amelyek hatására csillagok jöttek létre. And in the center of stars with high gravitational field, according to scientists, Tudósok szerint pedig a csillagok középpontjában magas gravitációs mezők alakultak ki. higher elements are produced by fusion. És itt olyan lehetőség a magasabb gravitáció hatására fúzió jött létre. Is that okay with everyone? Fusion. Like if you have 4 hydrogen atoms, they fuse to helium. Ez világos mindenkinek, mit jelent a fúzió? Például 4 hidrogénatomból lesz egy héliumatom fúzió során. So if you look in a astrophysics textbook, there's a whole scenario for how they envision the formation of higher atoms. Ha egy asztrofizikai tankönyvet megnézitek, akkor az egész elképzelés le van írva, hogy ezek a hidrogénatomok hogyan állnak össze egyre bonyolultabb atomokká. There are questions in this scenario. Természetesen kérdések merülnek fel ezzel a forgatókönyvvel kapcsolatban. It's not that it's perfect. Nem arról van szó, hogy ez tökéletes lenne. But it really doesn't matter because by some materialistic scenario, whether it be Big Bang or whatever, they're going to have to get to molecules somehow or other. De nem is annyira fontos, hiszen vagy az ősrobbanás elmélet, vagy egy másik materialista elmélet szerint előbb-utóbb el kell érkeznünk a molekulákhoz. So they would say that you form oxygen, carbon, nitrogen and other elements by this process. Tehát leírják, ahogy az oxigén, a szén és a nitrogén atomok létrejönnek ennek a folyamatnak az eredményeképp. And then és aztán these atoms will naturally form certain molecules. Ezek az elemek bizonyos molekulákat fognak létrehozni. So now we want to see the kinds of molecules that would naturally form. Tehát most szeretnénk látni azokat a molekulákat, melyek természetes módon így létrejönnek. And how do we know they would naturally form? Honnan tudjuk, hogy természetes módon létrejönnek? Well, if you look at meteorites that have hit the Earth,
Hogyha megnézzük azokat a meteorokat, amik becsapódtak a Földbe, if you look, for example, at the Murchison meteorite, ha például megnézzük a Murchison, which was formed, it's one of the Meteort. was part of the asteroids. ami része volt az aszteroidáknak. In other words, it's an example of meteorites are examples of structures that have undergone very little change since the formation of the solar system. Valójában a meteorok olyan kövületek, amelyek nagyon kevés változást éltek meg a naprendszer kialakulása óta. So if you can examine them before terrestrial contamination, it gives you insight into the kinds of molecules existing 4.5 billion years ago. Ha sikerül őket abban az állapotukban megvizsgálni, mielőtt a Föld légköre módosította volna, akkor nagyon sok értékes információt tudunk arra vonatkozóan szerezni, hogy milyen lehetett a naprendszer kialakulásakor. And the same kinds of molecules are found in outer space when you use spectroscopic analysis. Ugyanezeket a formációkat tudjuk megfigyelni, hogyha ilyen az űrbe gyűjtenek be különböző módszerekkel, spektroszkópikus módszerekkel köveket. What that means is you look out into outer space. Ez azt jelenti, hogy távcsővel az űrben nézünk. And whatever molecules are there in interstellar space. És amilyen molekulákat abban a bolygó közötti térben megvizsgálunk, they are emitting lights at certain characteristic frequencies. Ők a fényt az különböző rájuk jellemző módon törik. Just like a fingerprint. Olyan, mint egy ujjlenyomat. My fingerprint is different from yours. Az én ujjlenyomatom különbözik a tiédtől. So fingerprint is a way to identify individual human beings. Az ujjlenyomat arra szolgál, hogy a különböző embereket azonosítsuk. In the same way, molecules have electromagnetic fingerprints. Ugyanúgy a molekuláknak is van elektromágneses ujjlenyomatuk. Which is their emission spectrum. Az az ő emission. Emission. The characteristic frequencies at which they emit light or electromagnetic radiation. Ez az ő the characteristic frequencies. Ez az a jellemző tulajdonságuk, amellyel ők kibocsátják a fényt, vagy törik a fényt. You don't have to worry about the details. In other words, by looking at the light coming to the Earth, you can identify molecules existing in interstellar space. Részletekkel nem is kell foglalkoznunk, az a lényeg, hogy az a sebesség, vagy az a mód, ahogy a fény beérkezik ezekről a molekulákról, ennek segítségével megállapító, hogy az űrben milyen molekuláról van szó. And those molecules that we observe today were existing there 4.5 billion years ago because nothing has disturbed their existence in outer space for billions of years. Azok a molekulák, amikről most információt szerzünk így módon, már 4,5 milliárd évvel ezelőtt is léteztek, hiszen azóta nem volt semmi, ami zavarja őket ott kint. And the third process to identify the kinds of molecules existing when the Earth formed. A harmadik mód pedig, ahogy olyan molekulákat tudunk azonosítani, melyek a Föld kialakulása előtt is léteztek. Are spark discharge experiments. Azok pedig a szikráztatási tapasztalat. Spark discharge. You put a spark through an atmosphere. Ez pedig az, amikor egy ilyen szikrát bocsátunk a légkörbe, kisülés. Designed to simulate the primordial terrestrial atmosphere. Ez pedig mindegy stimulálja, modellezi a Föld előtti légkört. Simulate the primordial terrestrial atmosphere. Primordial means in the beginning. A Föld kialakulása előtti légkört. So all three of these methods give some insight into the kinds of molecules existing when our Earth formed. Tehát mindez a három módszer arra alkalmas, hogy azokat a molekulákat tudjuk azonosítani, melyek a Föld kialakulása előtt léteztek. So I will draw a few of these beautiful molecules. Tehát akkor rajzolok néhány ilyen szép molekulát. Which are this is just as ecstatic as deity worship. In fact, Prabhupada said scientific evidence to glorify God is just as beautiful as deity worship. Ez legalább annyira extatikus, mint a murti imádat. Prabhupád mondja, hogy a tudományos módszerek megismerése az olyan extatikus, mint a murti imádat. So O stands for oxygen. Az O az oxigén. C stands for carbon. A C a szén. And H
stands for hydrogen. A H pedig a hidrogén. And this molecule is called glycolaldehyde. Ezt a glikolaldehid nevű molekula. This is an example of a molecule that would have been existing at the time the Earth formed. Ez a példa egy olyan molekulára, amely valószínűleg létezett, mielőtt a Föld kialakult volna. Another example is this molecule, Ez a molekula egy másik példa. which is called formaldehyde. Ez formaldehidnak nevezik. And another example is formic acid. A harmadik pedig a formik sav, hangyasav. This is a double bond. Ez egy kettős kötés. And this one is formic acid. Ez tehát a hangyasav molekula. So these are the kinds of molecules that form naturally, and they're very simple. Ezek tehát azok a molekulák, amelyek természetesen kialakulnak és nagyon egyszerűek. I actually have a video with some more molecules. Van egy videókazettám, ami több molekulát is bemutat. But my computer experts advise me that the sun, Surya Dev will not allow us to see it because it's too bright. De a számítógépes szakemberem azt tanácsolja, hogy sajnos Surya Dev nem engedi meg, hogy megnézzük, mert túl sok a fény, túl világos van. So what we'll do is we can schedule an evening sometime to show it. Azt ugyanakkor megszervezhetjük, hogy egy este, ha érdekel, akkor megmutatom őket. But the basic point is the kinds of molecules that form naturally are very simple. De a lényeg az, hogy azok a molekulák, amelyek természetes módon jönnek létre, nagyon egyszerűek. And not capable of self-replication. És nem képesek arra az önreprodukcióra. In the last 50 years there has been a very great endeavor at major universities throughout the world. Az elmúlt 50 évben a világ legjelentősebb egyetemein igen komoly erőfeszítéseket tettek arra, in order to identify molecules capable of self-replication. Hogy azonosítsanak önreprodukcióképes molekulákat. None of the molecules that existed 4.5 billion years ago are actually capable of self-replication. Ugyanakkor egyetlen olyan molekula sem, ami 4,5 milliárd évvel ezelőtt létezett, képes az önreprodukcióra. So immediately we have defeated Darwin's theory. Tehát azonnal legyőztük Darwin elméletét. Evolution could never start. Az evolúció sosem kezdődhetett el. Because if you have a primordial soup or environment with these things, that's all that will ever occur. In fact, they'll break down. You will never get anything more complicated. Mert hogyha lenne egy olyan ősleves, ami ezekkel a molekulákkal volt tele, az teljesen szétesett volna, mert hogy soha bonyolultabb dolog nem jöhetett volna létre belőle. This is a very simple and very powerful argument. Nagyon egyszerű és ugyanakkor nagyon erőteljes bizonyíték. And I just started a new website. És elkezdtem egy új weboldalt. Called kickdarwin.org. Az a cím, hogy kickdarwin.org, ami azt jelenti, hogy rúgj bele Darwinba. Because Srila Prabhupada often used those words, so I was humbly following. Ugye Srila Prabhupada gyakran használta ezt a kifejezést, ezért én is ezt választottam. In which I have much more details about the kinds of molecules with references to high-level scientific journals. Ezen az oldalon sokkal több információval találkozhatok, amíg ezt a tudományos tételt cáfolják. I have quotes from the top chemists in the world. A világ vezető vegyészeitől vannak idézeteim. The best chemists at the top universities in the world. A világ vezető egyetemeinek legfontosabb vegyészeitől. Admitting the difficulties in the advent of self-replicating molecular systems. Amiben elismerik, hogy milyen nehézséggel jár ezeket az egyszerű molekuláknak az önreprodukciójának a bebizonyítása. The only molecule that they have an idea that could be self-replicating are nucleic acids. Az egyetlen olyan molekulák, amelyek feltételezik, hogy esetleg képesek voltak az önreprodukcióra, azok a nukleinsavak. Nucleic acids means RNA, DNA and similar type molecules. A nukleinsav azt jelenti, hogy RNA, RNS vagy DNS-eket tartalmaz. And similar nucleic acids. És ehhez hasonló nukleinsavakat. Which are many
They're hundreds of times more complicated than these molecules. Melyek 100-szorosan bonyolultabbak, mint ezek a molekulák. So on my website I went through and analyzed what would be required to form RNA or DNA in a primordial environment. A weboldalon láthatjátok, ahogy megvizsgáltam, hogy mi kell ahhoz, hogy ezek az RNS és DNS-ek tudjanak reprodukálódni. Not only on the Earth, but anywhere in the universe. Nem csak a Földön, hanem bárhol az univerzumban. There is no evidence for any system that is capable of forming RNA or DNA. Egyetlen rendszerben sincs arra bizonyíték, hogy RNS vagy DNS létrejött volna. And I can go into great detail on this. És itt igen sok részletet tudnék erre felhozni. As you may know, the sugar that forms the backbone of RNA is called ribose. Talán tudjátok, hogy a cukor, ami a gerincét képezi az RNS-nek, azt the backbone of RNA consists of ribose and phosphate alternating. The backbone of RNA. Az RNA-nak a gerince is made of. Okay, I will try to draw this here. See, I had it all on my video, but unfortunately the sunlight is not allowing us. Ezt mindent be tudnám mutatni videón, csak sajnos a napfény ezt nem teszi lehetővé. First of all, who has heard of ribose? Ribose. Has anyone here heard of ribose? Ribose. Ribose. It's a zucker. Ein Art von Ribose. Zucker. Valaki hallott már ribose-ról? No one has heard of ribose. They have. Someone has heard of ribose. Are there any biochemists here? Van egy esetleg itt biokémikus? Would you like to help translate this part? Esetleg ezt szeretnéd fordítani? Phosphate and ribose. Foszfát és a ribóz. And the backbone. Ez a gerince. See, RNA or DNA. Az RNA és a DNA. Ez más? Ez ugyanaz? Ja. Tehát az RNS és a DNS. This is ribose. Ez a ribóz. It has 5 carbon atoms. 5 szénatom van benne. Actually, this is oxygen, so Tehát ez egy oxigén, oxygen, 4 carbons. 4 szén. And up here you have another carbon atom. Itt még van még egy szénatom. And then here you have oxygen, Itt van egy oxigén, phosphorus, egy foszfor. Oxigén. Szén. and then it continues on alternating ribose and phosphate. Ez így megy tovább, felváltva a ribóz és a foszfát. This is phosphate, Ez a foszfát. and this is ribose. Ez a ribóz. So it just continues on like that. Ez így megy tovább. Ribose,
phosphate, ribose, phosphate, ribose, phosphate. Ribóz, foszfát, ribóz, foszfát, ribóz. And this is called the backbone. Ezt nevezik a gerincnek. And what it does is it simply holds the nucleobases in position. Amit teszi, hogy egyszerűen ezt a savbázist pozícióban tartja. The nucleobases are connected. A savbázis az összekapcsolódik. Nucleobases such as cytosine, Például, mint a citoszin, citoszin, adenin, guanine, guanin, and uracil in és egy RNA. uracil. This is an RNA molecule. Ez egy RNS molekula. DNA is very similar. A DNS nagyon hasonlít ehhez. And each one of these, again, are fairly complicated. És ezek közül mindegyik elég bonyolult. I can show you later if you're interested. Ha érdekel titeket, később megmutathatom. Now, this is the genetic code, actually. Ez pedig a genetikai kód. Cytosine, uracil, adenine, and guanine. A citoszin, uracil, az adenin és a guanin. That's why my eyes are brown and your eyes are blue. Ezért barna az én szemem, a tiéd pedig ezért kék. Because there's a different sequence of these nucleobases in my DNA as compared to your DNA. A különböző nukleáris bázisok szekvenciája eltér, az enyém és a tiéd. So this is actually the genetic code. Tehát valójában ez a genetikai kód. And this molecule, RNA, was hoped to be self-replicating. És remélték, hogy ez az RNS molekula önreproduktív. The problem is you cannot form any of the pieces in a primordial environment. Az a probléma, hogy az ős helyzetben ezeknek a molekuláknak egyikét sem tudod kialakítani. When I say primordial environment, that's clear. Primordial means ancient, like 4 billion years old. Tehát az ős állapot azt jelenti, hogy ősi 4,5 milliárd évvel ezelőtti. And I have investigated both terrestrial and extraterrestrial environments. Vizsgálatokat végeztem mind a földi, mind pedig a földön kívüli körülmények között. So when I say it cannot form on any primordial environments, I mean on Earth or anywhere else in the universe. Tehát amikor azt mondom, hogy nem alakulhatta ki semmilyen ős körülmények között, az azt jelenti, hogy sem a Földön, sem pedig bárhol máshol az univerzumban. Getting ribose is a very big problem. Ribóz kialakítása igazán komoly probléma. And if you do somehow get some ribose, és ha mégis sikerül valahogy egy ribózt kialakítani, you get both L and D forms. Akkor vannak balra és jobbra forduló formák. Who knows what L and D is? Tudja valaki, mi az a jobbra-balra forduló? You know L and D? Can you say that loudly in Hungarian? Elmutatnád magyarul? Ugyanolyan molekulások, másmilyen a térdeli kialakulások, de ugye teljesen ugyanabból áll, másmilyen. He was explaining that there are the same molecules, but they are open for different directions. Left Yeah. and right. What it means, see, this is D form of ribose right here. Ez azt jelenti, hogy ha ez egy D forma, This is the D form because these bonds are pointing down. If they point up, then that's the L form. tehát ez lenne a jobb forma, mert hogy ez a két kötés az lefele mutat. Ha ez felfele mutatna, akkor ez L forma lenne, tehát gondolom balra. Now the big problem for Darwin. The big problem for Darwin. The big problem for Darwin is whenever you get D, this is D ribose. It's hard to get any ribose in a primordial environment. Itt nagyon nehéz bármiféle ribózt szerezni, ribózt találni természetes körülmények között, és Darwin számára az volt a nagy probléma, hogyha ez egy D-ribóz. Again, for those who are interested, if you go to my website, I have detailed analysis. Azok számára, akiket érdekel, a websájtomon részletes magyarázatot találnak. I have statements from the best chemists in the world. A világ leghíresebb vegyészeinek idézeteit találjátok. Who have spent the last 50 years trying to form these things in realistic primordial simulations. Akik az elmúlt 50 évet azzal töltötték, hogy valós ősállapos stimulációkban próbálták ezeket kialakítani. So what I'm actually presenting today is not my theory.
Tehát amit most bemutatok, az nem az én elméletem. I'm actually informing you what the greatest chemists have found after 50 years of intense research. Azt mutatom meg, amit a leghíresebb vegyészek az elmúlt 50 év kutatásai alapján, amire jutottak. And they have published it in high-level scientific journals. Az pedig igazán magas szintű tudományos folyóiratokban adták közre. For those who are interested, I can give you references. Ha valaki érdekel, akkor a bibliográfiai hivatkozásokat is meg tudom adni. So I'm just telling you what the greatest scientists have found. Tehát csak azt mutatom, hogy a leghíresebb tudósok mire jutottak. In their endeavor to prove that there is no God, abban az igyekezetükben bemutassák, hogy Isten nem létezik. they have studied matter very carefully. Nagyon körültekintően tanulmányozták az anyagot. There are many thousands of papers published in this field in the last 50 years. Az elmúlt 50 évben cikkek ezrei jelentek meg ebben a kérdésben. And I'm simply presenting what they have discovered. És csak azt mutatom be, amire ők jutottak. Is there some way we could close off this? Be tudná valaki ezt zárni, vagy? Thank you very much. Nagyon köszönöm. So what they found is getting D-ribose is a big problem anywhere in the universe. Arra jutottak, hogy D-riboszt az univerzum egészében igen nehéz találni. It doesn't form from the kinds of natural molecules that were existing. A létező természetes molekulákból nem jön létre ilyen. Under the few circumstances where you do get some D-ribose, Abban a néhány körülményben, amikor D-riboz kialakul, you also get L-ribose. L-ribózok is kialakulhatnak. And L-ribose blocks polymerization. In other words, whenever L comes along, it terminates the chain so that the chain cannot continue. Akkor ahol L-ribózok kialakulnak, azok leállítják a D-ribózok további szaporodását. So L-ribose is a chain terminator. Tehát az L-ribóz az a lánc záróeleme. As soon as it hooks on, amint bekapcsolódik, because its bonds are pointing up this way, there's nothing to hook on. There's no way anything can hook on to this side. mivel a kötései felfelé nyitnak, tehát ide kapcsolnak, ezért ott lezárul a lánc. So this is ruinous for Darwin. Ez pedig igazán romboló Darwin számára. Right off the bat, the whole theory fails. Tehát ezek után az egész elmélet darabjaira hullik. And even if you somehow could get ribose, the problem is you can't get these things. És még akkor is, hogyha sikerül ribózt létrehozni, akkor ezeket a dolgokat már nem tudjuk. There are equally difficult problems in getting these nucleobases. Ugyanolyan nehéz ezeknek a nukleisav bázisát kialakítani. And if somehow you have these and these, és még akkor is, hogyha mind a kettő rendelkezésre áll, they don't like to hook together. nagyon kicsi a valószínűség, hogy összekapcsolódjanak. Getting them to hook together is a very big problem. Igazán nagy problémát jelent a kettőt összekapcsolni. And even if you could get them to hook together, és még akkor is, hogyha sikerül összekapcsolni, even if you had an RNA molecule, még akkor is, hogyha kialakult egy RNS molekula, the finishing destruction of Darwin, Darwin utolsó kegyelemdöfése az lenne, is that in the last 20 years they've done detailed experiments with RNA and find that it does not replicate itself, even if you have the most perfect RNA. Az elmúlt 20 év igen beható RNS tanulmányozására arra jutottak, hogy még az RNS az nem önreproduktív. It cannot replicate itself. Nem tudja saját magát reprodukálni. And there are very exciting reasons why. I don't know if I should go into them now because everyone seems to be suffering. Nagyon izgalmas részletek, magyarázatai vannak, hogy miért nem, de ugyanakkor nem tudom, hogy kéne tovább mennem, úgy látom, hogy mindenki szenved. Do you want to hear more? Szeretnétek több információt szerezni? Okay, I will continue. Akkor folytatom. But first of all, has everyone heard of the RNA world? Először is bárki hallott már az RNS világról? Who has heard of RNA world? Hallott már valaki az RNS világról? If you look in a modern biology textbook, ha megnéztek egy biológia tankönyvet, they will say bacteria are too complicated to be the first life form. Azt mondják, hogy a baktérium túl bonyolult ahhoz, hogy az első élő
alakzat legyen, and bacteria really are complicated. és a baktériumok pedig igazán bonyolultak. Each bacteria puts New York City to shame. Minden egyes baktérium láttán New York városa is nevetségesen egyszerűnek tűnik. What a bacterium can do is more sophisticated than the entire city of New York. Egy baktérium sokkal bonyolultabb, mint New York egész városa. The kinds of information processing and transportation. It even has a motor, a guided motor for hunting for food. Tehát mindaz az információ áramlás, és az irányító motor, ami benne van, hogy élelemhez jusson. And this I studied for many years. I could go into long details on this. Ezt is évekig kutattam, tehát hosszú ideig magyarázhatnám. I will not do that now. De ezt nem fogom most megtenni. But just suffice to say is even the most fanatical Darwinists will say, okay, bacterium is too complicated to be the first life form. Tehát még a legfanatikusabb darwinista is azt mondaná, hogy a baktérium túl bonyolult ahhoz, hogy az első élő formátum legyen. That is directly admitted. Ezt azonnal elfogadják. So what was before bacteria? Tehát akkor mi volt a baktérium előtt? Because a bacterium actually is the simplest self-replicating molecular system existing today. Mivel a baktérium jelenleg a legegyszerűbb molekuláris önreproduktív forma. Although it's fantastically complicated, és mégis fantasztikusan bonyolult. a bacterium is actually the simplest self-replicating molecular system. Tehát valójában a baktérium a legegyszerűbb önreproduktív molekuláris rendszer. I want to thank our translator. I know it's hard. This is hard work, so I thank you very much. Thank you. Is it okay? Yes, sure. So that the concept is all clear. Yes. I asked them. Világos idáig, amiről beszéltünk? So this is a big problem. The very simplest self-replicating system made out of molecules is too complicated to arise spontaneously. Ez egy nagyon nagy probléma, mert még a legegyszerűbb molekuláris rendszer, ami önreproduktív, az is végtelenül bonyolult. It's too complicated to arise in a natural setting. Túl bonyolult ahhoz, hogy egy természetes környezetben létrejöhessen. So what came before the bacteria? Tehát akkor mi lehetett a baktérium előtt? That was the RNA world. Ez pedig az RNS világ. If you read any biology textbook, that's what they will tell you. Ha bármelyik biológiai tankönyvet olvassátok, ez lesz benne. And what is the RNA world? És mi ez az RNS világ? It means you have RNA molecules Ez azt jelenti, hogy RNS molekulák vannak, happily replicating. vidáman reprodukálódnak. There's only one problem. Csak egy probléma van, They don't replicate. hogy nem reprodukálhatók. In the last 20 years, they have done thousands of experiments at the best universities. They're trying to make this darn molecule replicate. Az elmúlt 20 évben a világ legjobb egyetemein kísérletek ezreit hajtották végre, hogy rávegyék az RNS-t, hogy szaporodjon. This is beyond even the problem of getting the RNA molecule. Ez még azon is túl van, hogy megszerezzünk egy RNS molekulát. Getting an RNA molecule from a realistic primordial environment is impossible. Képtelenség a valós ős állapotban az, hogy egy RNS molekula kialakuljon. That enough is sufficient to kill Darwin. Ez már magában is elég ahhoz, hogy legyőzze Darwint. But even worse than that, És még ennél is rosszabb, even if you have an RNA molecule, ha esetleg akadnánk is egy RNS molekulára, it cannot replicate itself. ez nem tud szaporodni. And I will show you why. És megmutatom, hogy miért. RNA replication is based on what's called complementarity. Az RNS molekula azon alapul, azon az elven, amit komplementaritás elvének neveznek. So what they do is because the backbone is always the same, we don't draw that. Mivel a gerinc mindig ugyanaz, ezt nem rajzolom újra le. That is understood. So Ezt értitek? what they do is they draw an RNA molecule as a series of letters which represent cytosine, adenine, guanine, and uracil. Tehát egymás után azt a 4 savat egy-egy betűvel jelölik, ez a C, V, U, A, C, és G, és ezeket egymás után írják. And this is actually like the genetic code. Ez pedig olyan, mint a genetikai kód. If you look at DNA within any of your cells, Ha bármelyik sejtetek DNS-ét megnézitek, you'll find that each gene consists of about 1,000 of these. These are called nucleobases. akkor megláthatjátok, hogy minden egyes
gén körülbelül 1000 ilyen úgynevezett nukleáris bázissal rendelkezik. So the gene that determines that you have blue eyes or that I have brown eyes consists of 1000 of these nucleobases hooked together. Tehát az a gén, ami meghatározza, hogy neked kék a szemed, nekem pedig barna, akkor ezekből a nukleáris bázisokból körülbelül 1000 ilyen nukleáris bázisból áll. So RNA or DNA are represented by a chain of these nucleobases. Tehát az RNS vagy a DNS-t ezeknek a nukleáris bázisoknak a lánca képviseli. Or actually they're called nucleotides. Ezeket valójában nukleáris. I'll show you the difference between this is a nucleobase. Ez egy nukleáris bázis. Uracil, cytosine, adenine, these. Igen, nukleinsav bázis. Each one of these is called a nucleobase. Ez nukleinsav bázis. Mi az a tide? But a nucleotide is, I will show you. Ja, nukleotid. Nucleotide. Nukleotid. So a nucleotide is ribose, phosphate, and one of these bases. A nukleotid az egy ribóz, egy foszfát, és ezek között a nukleosav bázisok egyike. Tehát 3 ilyen. So what I'm doing right now, I'm outlining a nucleotide. Tehát most bejelölök nektek egy nukleotidot. That's a nucleotide. Ez egy nukleotid. Consists of phosphate, Tehát foszfátból, ribózból, and one of the 4 nucleobases. És a 4 nukleinsav bázis egyikéből áll. That's called a nucleotide. Ezt nevezik nukleotidnak. And for simplicity, it is simply represented as whatever particular nucleobase it is, because the backbone is always the same. Az egyszerűség kedvéért egy-egy ilyen nukleotidot azzal a betűvel jelölik, amelyik nukleosav bázis tartalmaz annak a kezdőbetűjével. Is that okay? Ez világos? So this is what RNA is. It's just a long chain of nucleotides. Tehát ez az RNS, ez lényegében nukleotidok hosszú lánca. And what is the principle of complementarity? A komplementaritás elve Is if you have C's, U's, A's and G's floating free, nucleotides floating free in water, hogyha például a vízben C, U, A és G nukleinsav bázisok úszkálnak külön-külön. imagine there are thousands of them floating around in water. Képzeljétek el, hogy a vízben 1000 számra úszkálnak ezek. And this is an RNA molecule where they're all hooked together. Ez pedig egy RNS molekula, ahol mindezek már összekapcsolódtak. Now, under ideal conditions, Ideális körülmények között, which actually only exist within the imaginary world, ami csak az elképzelt világukban létezik, the C's and U's, whenever a C finds a G, it actually hooks on like that. ha egy C egy G-t talál, akkor azonnal oda kapcsolódik. C's and G's like each other. A G-k és a C-k szeretik egymást. And A's and U's like each other. Az A-k és az U-k is. So whenever they meet, they fall in love. Tehát ha találkoznak, szerelembe esnek, And so in principle, és elfben an RNA molecule is in water egy RNS molekula a vízben, with a lot of free floating nucleotides rengeteg szabadon úszkáló nukleinsav bázissal will be able to copy itself képes lesz saját magát reprodukálni. by forming 2 complementary copies. 2 egymásnak komplementer másolatot létrehozva. The first copy is called a complement. Az első kópiát a kiegészítőnek nevezik. It simply means wherever there's a C here, you put a G. Ez egyszerűen annyit jelent, hogy ha a felsőben C van, akkor az alsóban G lesz. And wherever you see an A, you put a U. És ahol pedig A-val találkozunk, alul U lesz. So this thing here is the complement of this one. Tehát az alsó a lánc a felsőnek a kiegészítője, komplementere. And if you could form another complement, És hogyha egy új, you would get the original molecule back. és hogyha pedig egy újabb komplementer alakul ki, akkor az eredetit kapjuk meg újra. You get the original molecule back. Tehát az eredeti molekulát kapjuk vissza. This is all in theory. Mindez elmélet. In principle, it doesn't work. Valójában nem működik. First problem is water breaks RNA down more quickly than it can form its complements. Először is a víz hamarabb szétoszlatja ezt a RNS molekulát, mint hogy a komplementerét kialakíthatná.
whenever water is present, it attacks and breaks RNA down very quickly. Amint víz van jelen, akkor ez a RNS lánc darabokra szakad. Which is a big problem on a planet which was fully covered with water. Ez elég nagy problémát jelent egy olyan bolygón, amit teljesen víz borít. But even beyond that, És még ezen is túl, a worse problem than that, a legnagyobb probléma ebben, is that the RNA molecule, what it does is it curls around and hooks onto itself, so it doesn't allow any other free-floating nucleotides to form a complement. az RNS lánc így elkezd összetekeredni és saját magához kapcsolódik, tehát nem engedi meg a szabadon úszkáló nukleisabb bázisokat, hogy hozzá kapcsolódjanak. If you have an RNA molecule, Ha például rendelkezésre áll egy RNS molekula, and you put it into water, és vízbe helyezed, and aside from the problem that it'll break down, a probléma az, hogy azonnal szétszakad. what it does is it curls around and actually it hooks onto itself. Tehát így körbe tekeredik és saját magába ragad. The C's and G's fall in love with each other. A C és a G egymással esnek szerelembe, So the molecule actually curls around and hooks onto itself. és így a lánc elkezd tekeredni, és saját magába ragad. And it doesn't allow the free-floating nucleotides to form a complement. És így képtelenek a szabadon úszkáló nukleisavak, hogy kapcsolódjanak a lánchoz. So that's the finishing touch on killing Darwin. És ez pedig a Darwin gyilkolásának az utolsó döfése. Even with perfect RNA molecules in an ideal world, Tehát egy ideális világban létező tökéletes RNS molekula esetében is RNA is incapable of self-replication. az RNS képtelen az önreprodukcióra. It does not copy itself. Nem másolja le saját magát. So that means there's no way for evolution to start. Tehát nincs képtelenség, hogy az evolúció elindulhasson. And RNA is better than all other kinds of molecules, És az RNS még mindig jobb, mint bármelyik más molekula. like the ones I showed earlier, Azok, amelyeket korábban mutatta. which don't have a single prayer of self-replication, Amiknek még álmukban sem lennének képesek az önreprodukcióra. like these molecules. Mint például ezek. You can stand on your head for the last 50 years and try all kinds of experiments. These things will not replicate themselves. Fejed tetejére állhatsz, és 50 éven keresztül különböző kísérleteket végezhetsz. Ezek a molekulák akkor sem fogják magukat reprodukálni. Now, for those who want more, there's tons of more. I'll stop now because I'm really torturing the audience. Ha szeretnétek többet, most abba hagyom, mert tényleg szeretném befejezni a közönség kínzását. But for those who want more, you should visit this website. Ha többet szeretnétek tudni, kérlek, hogy ezt a weboldalt látogassátok meg. kickdarwin.org. kickdarwin.org. Because there I give even more reasons why molecules cannot organize themselves. Itt még több bizonyítékot adok arra, hogy miért nem tudják a molekulák újra magukat reprodukálni. And on this website is also evidence for reincarnation. Ezen a websájton a reinkarnációra vonatkozóan is bizonyítékokat találtok. And the soul. A lélekre. And quantum non-locality. És a kvantum non-lokalitásra vonatkozóan which is is. the same as prapticity. Ami ugyanaz, mint a prapticity. And other aspects of Vedic philosophy. És a védikus filozófia más aspektusaira is. And we have 3 more days after today. És még 3 nap áll a rendelkezésünkre. So I will present, if you want, on the next few days for this seminar, I'll present these other things. Ha érdekel titeket, akkor a következő napokon ezekről a kérdésekről beszélünk. It all depends on what you want to hear. Minden attól függ, hogy ti mire vagytok kíváncsiak. I could speak continuously for 100 hours on this. Több száz órán keresztül tudok beszélni ezekről a kérdésekről. And that's just the introduction. És ez csak a bevezetés. Because I spent 20 years studying this stuff. Mivel 20 éve foglalkozom ezzel a kérdéssel. Prabhupada gave the order 30 years ago. In 1973 was the famous Venice Beach walks that led to the book Life Comes from Life. Prabhupád 30 évvel ezelőtt fogalmazta meg ezt a programot, amikor a híres Venice Beach-i séta során, amiből aztán az Élet az életből jön című könyv is született. It was 30 years because today now it's 2003 and it was 1973 Prabhupada gave the order. Tehát ez 73-ba adta Prabhupád ki ezt a parancsot, 30 éve. He was talking to Bhaktisrup Damodar Maharaj. Bhaktisudam Maharajjal beszélt, who is getting his PhD in chemistry at UC Irvine, which is right close to Venice Beach. Aki a UC Irvine egyetemen éppen a kémia doktoriát írta, ami nagyon közel van Venice Beachhez. Prabhupada was very heavy.
Prabhupád nagyon kemény volt. He said, what is the use of your getting a PhD if you just eat and sleep? You have to defeat this theory. Mondta, hogy mi a haszna a PhD-nek, ha csak eszel meg alszol. Le kell győzöd ezt az elméletet. So Prabhupada gave the order for all his scientifically trained devotees to do this. Tehát Prabhupád minden egyes tudomány iránt érdeklődő baktájának ezt a parancsot adta. But because it's quite difficult, it requires studying. And mivel ez elég nehéz, it has actually taken us 30 years to get it together. 30 évbe telt, még végre összeraktuk. So I hope you'll all forgive me that we're so slow. Tehát remélem, hogy mindannyian megbocsátatok, hogy ilyen lassúak voltunk. But it's actually very difficult. De valójában ez igen nehéz. It took me a long time to find these things because scientists are not advertising their defects. Elég sok időbe tellett, hiszen a tudósok nem nagyon reklámozzák a saját kudarcaikat. They're not advertising their defects. Nem reklámozzák a kudarcaikat. So it took me a long time to find this stuff. Tehát hosszú időbe telt nekem, még ezt az egészet összeállítottam. And it's like ugra karmic work. Nagyon ugra karma munka. Because you have to read through tons of karmi literature. Karmi irodalom tonnáit kell végigolvasnod. Non-devotional literature. Nem az odaadó szolgálatra vonatkozó irodalmat. So, like in the 1980s, I was spending 6 or 8 hours a day doing research for forbidden archaeology for many years. A 90-es években a tiltott régészet megírása után napi 6-8 órát töltöttem ezzel. All these things are extremely difficult. Mindez a munka nagyon-nagyon nehéz. But because Prabhupada wanted it, one is actually enlivened when one is strictly following Prabhupada's instructions. De hogyha valaki azt akarja, hogy életre keljenek Prabhupád utasításai, whatever the empowered Nityasiddha pure devotee desires is the greatest form of devotional service. Bármi, amit egy Nityasiddha az odaadó szolgálat módjának meghatároz, az a legjobb. So this is actually devotional service. Ez valójában odaadó szolgálat. Prabhupada wanted us to go to universities and openly challenge scientists. Prabhupád azt akarta, hogy menjünk egyetemekre, és nyíltan hívjuk ki a tudósokat. And defeat them. És győzzük le őket. In front of everyone. Mindenki előtt. So that all the common people would understand that they're wrong. Hogy a közönséges emberek is megérthessék, hogy tévednek. That's what Prabhupada wanted. Ezt akarta Prabhupád. So I'll stop now. Most abba hagyom. Are there any questions? Van kérdés ezzel kapcsolatban? Akkor azt kérdezném, hogy miért van az úgy, hogy ez most be van bizonyítva, ahogy ő mondta, hogy ezek a dolgok nem tudnak megtörténni, hogy mégis azt a Darwinnak a teóriáját, vagy az elméletét, hogy ezt még mindig manapság is tanítják. Hogyha önmaguk bizonyították be, ahogy mondtad, nem jön az ő. Why is it so, if all these things are proved by karmi scientists, these things are still taught at universities? This is a very good question. Nagyon jó kérdés. Thank you very much for asking this question. Nagyon köszönöm. The answer is very simple. A válasz nagyon egyszerű. There are a class of very high scientists like Einstein who are very interested in the truth. Van az igazán fejlett tudósoknak az osztálya, mint Einstein és a többiek, akik valójában az igazságot keresik. And who openly admit the difficulties of self-organization of matter. Akik nyíltan bevallják az anyag önszerveződésének, bebizonyításának a problémáját. I have quotes from the best scientists. Vannak idézeteim a legjobb tudósoktól. But they publish this in high-level scientific journals. És ezt a legmagasabb szintű tudományos folyóiratokba jelentették meg. And most other scientists, only a few scientists in their field know about that. De a legtöbb tudós, az az igazság, hogy bizonyos tudományágaknak csak nagyon kevés képviselője tudja ezt. Only this field is called prebiotic chemistry. Ezt a prebiotic, before life. Prebiotic means before bacterial, before single-celled organisms arose. Ez valójában a prebiotikus, azaz az élet előtti kémiával foglalkozók tudják. So what I'm presenting today is called prebiotic chemistry. Amit itt bemutattam, az a prebiotikus kémia volt.
And even other chemists, PhD chemists, are not even aware what to speak of all the other biologists, the other branches of science. No one knows what these guys have found. That's why it's not presented in textbooks. A kémia más tudományágainak képviselői, még ha doktorival rendelkeznek is, fogalmuk sincs, hogy ennek a szakágnak a tudósai miket bizonyítottak be. In the world of science, the greatest scientists, they just publish in high-level journals. A tudományos világban a legnagyobb tudósok csak a magas szintű folyóiratokban publikálnak. And only scientists who are in that field know about that. És csak azok a tudósok ismerik ezeket a publikációkat, akik ugyanazzal a szakterülettel foglalkoznak. And the rest of the scientists, what to speak of non-scientists, no one has the faintest idea. A más tudományágak képviselői a legkevésbé sem ismerik ezeket az eredményeket, és akkor mit mondjunk a közönséges emberekről? Because to understand this stuff, you have to learn their language, which is very hard. Ahhoz, hogy megértsük ezt a tudományágat, meg kell érteniük a nyelvüket is, amin kifejezik magukat, ez pedig igen nehéz. You have to educate yourself very highly in this one narrow field called prebiotic chemistry. Ezen az igen szűk területen, a prebiotikus kémián igen hosszú ideig kell kiképezzünk magunkat, hogy megérthessük. So most chemists don't do this. Még a legtöbb vegyész sem teszi ezt. What to speak of the rest of the scientists and what to speak of the ordinary people? Hát akkor mit mondhatnánk a többi tudósról, és hát akkor ne is beszéljünk a közönséges emberekről. The only reason I did it is because I was strongly motivated by Prabhupada's order. Az egyetlen dolog, amire én csináltam, hogy meg szerettem volna felelni Prabhupád parancsának. So I'm just informing you of what the greatest scientists have found. Én csak azt mondtam el nektek, amit a legnagyobb tudósok kimutattak. Now, if we push this very hard, then the chemistry books will change in the future. If we force them by presenting openly to everyone. Ezt igen keményen nyomjuk, akkor elvárható, hogy a jövőben a kémia tankönyvek megváltoznak, és ez is bennük lesz. See, there's these top scientists who are just in their own world. Ezek a vezető tudósok csak a saját világukban élnek. And there's a bunch of administrators who are Darwinists. És van rengeteg hivatalnokuk, úgynevezett hivatalnokuk, akik pedig darwinisták. Who are writing the textbooks. Akik pedig a tankönyveket írják. And they don't know what the top scientists have found. Fogalmuk sincs arról, hogy a vezető tudósok mire jöttek rá. So the biology textbooks you read from all levels, even up to university level. Tehát azok a biológiai tankönyvek bármilyen szinten, akár még egyetemi szinten is, have nonsense statements in them. Értelmetlen kijelentésekkel vannak tele. That there were nucleotides freely available in the primordial soup. Például, hogy az őslevesben nukleinsavak ezrei magukban úszkáltak. One of these top chemistry professors named Robert Shapiro. Robert Shapiro, egy vezető kémia professzor. At University of New York. New York Egyetemen. He recently wrote a book and he said these biology textbooks are nonsense. Nemrég írt egy könyvet, mely kijelenti, hogy ezek a biológia tankönyvek teljesen értelmetlenek. He explained this. Megmagyarázta. How this whole system works. Megmagyarázta, hogy az egész rendszer hogy működik. So to change the textbooks and ultimately the whole world view, we have to push this. We have to get out on TV and give lectures. We have to go all over the world and push it very intensely. Ahhoz, hogy megváltozzanak ezek a tankönyvek, nagyon keményen kell hirdetnünk tévében, médiákban, mindenütt. That's what Judah Karmapru has done in archaeology. Ezt tette Druta Karmaprabhu a régészet területén. So far, Judah Karma is the most successful scientific preacher in our whole movement. Eddig Druta Karmaprabhu a legsikeresebb tudós prédikátorunk. Because he's pushed it in lectures all over the world, television and everything. Mivel mindenütt konferenciákon, előadásokon, tévékben nyomta, hirdette az elméletét. So I want to do the same thing in chemistry. Ugyanezt szeretném tenni kémia területén. Because it was only actually 1 month ago that I came finally to the ultimate conclusion. Mivel mindössze 1 hónappal ezelőtt értem el a végső konklúziómat. So now that I've finished finally many years of research, now I'm ready to go out and do what Judah Karma has been doing. Most, hogy hosszú évek kemény munkájával elértem az eredményt, szeretném azt csinálni, amit Druta Karmaprabhu is tett. Which is to publicly challenge. Ami pedig azt jelenti, hogy nyilvánosan kihívni. That's what Judah Karmaprabhu has been doing all over the world. Ezt tette Druta Karmaprabhu is az egész világon. And that's what Prabhupada wanted us to do. És ezt akarta Prabhupád, hogy mi tegyük. Using the most sophisticated scientific discoveries. A legkifinomultabb tudományos eredményeket felhasználva, challenging atheistic doctrines, hívjuk ki az ateista doktrinákat, which are masquerading as science. Amelyek magukat tudománynak adják ki.
you know, masquerading. They're pretending to be Úgy science, tesznek, mintha tudomány lenne. but are not actually scientific. De valójában nem tudományok. That's what Prabhupada wanted us to do. Ezt akarta Prabhupád, hogy ezt tegyük. So what you could do is you can invite me, you can make arrangements at local universities, and I will come and give lectures. Amit ti is tehettek, hogy meghívtok, és én a helyi egyetemeken szívesen adok előadásokat. That's a positive step that you can take to fulfill Prabhupada's desire. Ez egy lépés lehet, amit ti tehettek meg abban, hogy teljesítsük Prabhupád vágyát. Other questions? Time. We've run out of time. Kalosmi, Krishna says. But actually, because I will be torturing you again tomorrow at the same time. De valójában, mivel holnap ugyanekkor foglak kínozni titeket, So if you're a masochist, hogyha mazohisták vagytok, then you can come tomorrow at the same time. akkor szívesen vagytok látva holnap ugyanekkor. And tomorrow I can just answer questions. I will not present because I presented a lot. We can just have question and answer a whole session tomorrow. Mivel most megmutattam sok mindent, holnap csak kérdésekre válaszolok az egész idő alatt. And even for the rest of the next 3 days, if you have questions, I'll just answer all of them. Ha sok kérdésetek van, akkor akár a következő 3 nap végig csinálhatjuk ezt, hogy csak kérdésekre válaszolok. And if you want to see the video, we can arrange an evening showing because the light is too great now. Ha szeretnétek látni a videót, akkor egy esti programot megbeszélhetünk, mivel most túl sok a fény. Thank you very much. Nagyon szépen köszönöm. Srila Prabhupada ki. Shri Gaurnitai ki. Gaura Premanandi. Madhavendra Puri Prabhu ki. is megért, és azt szeretném kérdezni, hogy azoknak, amit itt tegnap elmondott, ennek is van-e, vagy lesz-e egy ilyen kiadható formája? You mentioned the forbidden archaeology yesterday, and it appeared in Hungarian, the abbreviated version of it, and he would like to know whether you will publish what you have said as well in the same format. Yes. Igen. We have a great plan. Egy nagyszerű tervünk van. Both archaeology and chemistry are important. Az régészet és a kémia egyaránt fontos. Yesterday I explained why they're both needed. Tegnap elmagyaráztam, miért van mind a kettőre szükség. And I explained why chemistry is actually more important. És azt is elmagyaráztam, hogy valójában a kémia miért még inkább fontos. Was that all clear to everyone? Ez mindenki számára világos? Hogy lehet tudományos alapon elmagyarázni a reinkarnációt? How can you explain reincarnation on a scientific basis? There is very solid evidence for it. Nagyon biztos bizonyítékok vannak erre. Which also appears on my website, kickdarwin.org. Amik szintén megtalálhatók a kickdarwin.org weboldalon. One file there is called Not This Body. Van egy olyan adat, vagy kartoték, hogy nem ez a test. It's about 40 pages in which I accumulated the best evidence I found in the last 20 years. Körülbelül 40 oldalnyi terjedelemben összegyűjtöttem azokat a legnyilvánvalóbb bizonyítékokat, amit az elmúlt években összegyűjtöttem. Have you heard of Professor Ian Stevenson at University of Virginia? Hallottatok már a Virginia Egyetemen működő Ian Stevens professzorról? He's very famous, world famous now. Most már világhírű. Last 40 years he's been traveling all over the earth. Az elmúlt 40 évben körbeutazta a Földet. Investigating cases in which young children claim to remember precise details of previous lives. Olyan eseteket kutatott fel, amikor fiatal gyerekek azt állították, hogy emlékeznek az előző életeikre. First of all, I want to thank our translator. Thank you very much. Translator is infinitely tolerant and patient. Ez rám vonatkozott, úgyhogy I know it's very difficult to translate. nagyon nehéz fordítani. Yes, I'll try to keep short sentences because I know there's a lot of complexities. It's up to you. Thank you. Thank you. Thank you. So I will run through the evidence now. It's quite exciting. If everyone is interested in this, shall I go through this?
Hát most nem mennék át a példákon, de érdekel titeket példák, ha kíváncsiak vagytok? Yes. Yes, So, definitely. if I claimed in my last life that I was a famous person, Ha azt állítom, hogy előző életemben egy híres ember voltam, like Nikola Tesla or Albert Einstein, mint Tesla vagy Einstein, that has very little value evidentially because anyone can read a book on their life. hanem nagyon kevés az értéke, hiszen az ő életükről bárki elolvashat egy életrajzot. But if I claim I was a gas station attendant in London, De azt mondom, hogy egy londoni benzinkutas voltam, I've never been to London. és sosem voltam valójában Londonban, And the life of this person is totally ordinary, mundane. He never did anything worth publishing in any book. és hogyha ennek az embernek egy teljesen átlagos élete volt, amiről egyetlen szót sem lett volna érdemes könyvben kiadni, So this is the special power of Stevenson's evidence. ez Stevenson bizonyítékainak a különleges ereje. Once again, Professor Ian Stevenson, University of Virginia. Tehát még egyszer E.N. Stevenson, a Virginia Egyetem professzoráról van szó. And what he does is he finds young children like 3-5 years old 3 és 5 év közötti gyerekeket keres. for example, a child in Los Angeles will talk about a life in London. Például egy Los Angeles-i kisgyerek a londoni előző életéről beszél. It's 10,000 kilometers away. He's never been there. His parents have never been there. No one in the family has ever been to London. 10,000 kilométer távolságra egymástól a két város, ő sosem volt ott, a szülei sem voltak ott, sosem hallott róla egyébként. The life remembered in London is a totally mundane life. Az az élet, az a londoni élet, amire emlékszik, az egy teljesen köznapi dolog. Which means the information would never been available in books, television, internet or anything. Ami azt jelenti, hogy erre vonatkozóan információt sem könyvből, sem tévéből, sem pedig az internetről nem tudott volna nyerni. The child describes street names, dates, precise dates and events that occurred in that life. A gyerek mégis pontos utcaneveket tud megnevezni, illetve olyan eseményeket, amelyek abban az ő életében megtörténtek. Precise details separate fact from fiction. Pontos adatokat, amelyek megtörténtek, és ezek nem egy elképzelt dolgok. If a story is vague, it is useless. Hogyha a történet az ilyen homályos lenne, akkor használhatatlan. You don't mean by vague, not precise. Nem. But when you give names, street names, names of people, dates and precise information. Ugyanakkor, hogyha pontos információk adunk, neveket, utcaneveket, eseményeket, akkor ez sokkal komolyabb bizonyíték. And that's what the children give. És ezt a gyerekek pedig ilyeneket mondanak. And then Stevenson flies to London and he checks those streets. He actually goes and visits those places to see that they're accurately described. És utána Stevenson például elutazik Londonban, és ellenőrzi ezeket az utcaneveket, eseményeket, időpontokat. And then he's published a whole series of fat books. If you go to any library, I've seen them in Berlin, in other parts of Europe, they're all over the place. És ezeket pedig kiadja könyvekben, ilyen sorozat formájában. Például láttam ezt a sorozatot Berlinben, de nagyon sok egyéb városban is. And if you go to a card counter or a computer and you type in Ian Stevenson, you'll see a whole ton of this stuff, and you can read. It's very detailed evidence. Hogyha beütitek például a számítógépbe az Ian Stevenson elnevezést, akkor egy hihetetlen mennyiségű adatbázist találtok erre vonatkozóan. What I have on my website is a review of his best cases. Az én weboldalamon az ő legjobb eseteinek egy összefoglalóját olvashatjátok. For example, the case of Corliss Chutkin Jr. Például ifjabb Corliss Chutkinnak a történetét. There was an old man in Alaska named Victor Vincent. Alaszkában élt egy öreg ember, akit Victor Vincentnek hívtak. And when he was old, he came to a young lady who was a friend of his. Öregkorában odament egy fiatal hölgyhöz, aki a barátja volt. And he said, I will die soon and be reborn as your son. Hamarosan meg fogok halni, és a te fiadként fogok újjászületni. That's what he told her. Ezt mondta neki. And he pulled up his shirt És felhúzta az ingét, and showed a very special and unusual operation scar on his back. és a hátán megmutatott egy nagyon furcsa, egyedi, ilyen operációs heget. It was not a genetic manifestation of his DNA, but was a surgically implanted operation. Ez nem egy genetikailag öröklődött anyajegy volt, hanem egy operációs heg. She looked and saw even the stitch marks where the needle had been used to stitch up the wound, which is about 5-6 centimeters long.
Egy ilyen 5-6 cm hosszú varratról volt szó, és a hölgy még látta a varrat, a tű nyomát is, ahogy ezt a varratot oda tették. And then he showed her another operation scar on the right side of his nose. És egy másik ilyen operációs heget is mutatott az orra jobb oldalán. And he said, "You'll know it's me when I come back as your son, because I'll have the same marks in the same places." Mondta, hogy fogod tudni, hogy én vagyok, ha majd a fiatként visszatérek, mert ugyanezek a jelek lesznek ugyanitt. So she was quite amazed. She carefully studied the marks. Nyilván nagyon elképett a hölgy, és óvatosan, figyelmesen tanulmányozta a hegeket. And then he described some very intimate pastimes of his. És utána pedig ez az úr néhány nagyon belsőséges kezdtelését elmondta. One time he was in a motorboat out on the ocean. Egyszer például egy motoros hajóval kint volt az óceánon. And the motor broke and he couldn't repair it. És a motor tönkrement, nem tudta megjavítani. So he was in a very dangerous situation. Nagyon veszélyes helyzetben volt. And a ship came by called the North Star. És egy észak-csillaga nevű hajó jött arra. And he tried to signal them. Próbált nekik jelezni. But they ignored him. De nem vették észre. They didn't understand why he was signaling. Nem értették, hogy mit jelez. So he happened to have a Salvation Army uniform along with him. És véletlenül nála volt az üthadsereg egyenruhája. You know what Salvation Army is? Az üthadsereg, tudjátok mi? So he put on the uniform and then he signaled and then they took him seriously and they came and rescued him. Utána felvette az üthadsereg egyenruháját, úgy kezdett integetni, és akkor már komolyan vették és megmentették. He told, as an old man, he told the whole story to this young lady whose name was Mrs. Chutkin. Öreg emberként ezt az egész történetet elmesélte ennek a fiatal hölgynek, akit Chutkin asszonynak hívtak. And his name was Victor Vincent, the old man. Az öreg ember pedig Victor Vincentnek. So he died a year later. Egy évvel később meghalt. And then 18 months after that, she gave birth to a little boy. 18 hónap múlva a hölgy pedig egy kisfiúnak adott életet. On the body of the child, at the time of birth, were the same marks in the same place. A gyerek testén ugyanazokat a jeleket lehetett megfigyelni, ugyanazokon a helyeken. She was struck with wonder. A hölgy természetesen elképett. As the little boy was growing up, ahogy a kisfiú nőtt, she tried to get him to say his name. Próbálta neki mondogatni a nevét. And her name, of course, was Mrs. Chutkin, so she named her son Corliss. Az ő neve Chutkin volt, és Corliss keresztnevet adta a kisfiúnak. So she said, "Say your name, Corliss, Corliss, say your name, Corliss." És mondta a kisfiúnak, hogy mondd a neved, Corliss, Corliss. And he said, "Don't you recognize me? I'm Victor Vincent." És erre azt mondta, hogy nem ismersz fel, én Victor Vincent vagyok. He said it as best, when he was a little child, he couldn't speak so nicely, but he clearly said that. Amikor csecsemő volt, nem tudta szépen mondani, de érthetően ezt mondta. And then as he got a little older, he retold this special boat story in great detail that only he had told her and no one else knew about. És amikor felnőtt, akkor elmesélte neki ezt a hajós történetet, amit csak ketten ismertek. So this is how Stevenson operates. It's very detailed and verifiable cases. Így működik Stevenson, nagyon részletes és hitelesíthető történeteket gyűjt össze. Obscure and verifiable details. Obscure means unusual. Szokatlan és igazolható részleteket. Things that could not be found out by normal means of communication. Olyanokat, amelyek mindennapi kommunikációs eszközökkel nem lehetne kideríteni. So I recommend you go first to my website. Tehát azt tanácsolom, hogy először menjetek rá az én weboldalamra. And you can read this report where I have the best cases, about 40 pages. És kb. 40 oldal terjedelemben el tudjátok olvasni a legjobb történeteket. And if you like that, I give tons of references to exact pages on his book, so then you can read all of his books and get even more details. És aztán én pontos oldal megjelöléseket használok az ő könyveire vonatkozóan, úgyhogy utána el tudjátok olvasni a könyveiben is ezeket a történeteket. And if this were translated into Magyar, I think is it? Ha pedig lefordítják magyarra. Who's doing? It's already it exists in Magyar. Már létezik magyarul is. You can't do better than that. Ennél nem is lehetne jobbat elképzelni. So if you like English or Magyar, where is the Magyar version? Hol a magyar változat? A Mérő Matyi Prabhu számítógépén megtalálható a magyar változat. Everyone should offer obeisances to the lotus feet of Bhakta Matyas for this great service.
Mindenkinek a hódolatát kéne ajánlani Matyi Prabhu lótuszlábánál ezért a nagyszerű szolgálatért. Bhakti-Ki. And if you translate other things, then Bhaktivinoda Thakur will take you back to Godhead. Ha pedig másokat is lefordítasz, más adatokat, akkor Bhaktivinoda Thakur vissza fog vinni az Istenség legfelsőbb személyiségéhez. Bhaktivinoda Thakur began the preaching to intellectuals in 1896. He sent the life and precepts of Lord Chaitanya to McGill University in Canada. Bhaktivinoda Thakur 1896-ban kezdte el a prédikálását az értelmiségieknek először egy kanadai egyetemen. The very first book distributed in the Western countries, Europe and America, was distributed by Srila Bhaktivinoda Thakur. A legelső könyv, amit Amerikában, illetve Kanadában osztottak, az Srila Bhaktivinoda Thakur írta. So he will be very pleased with this science preaching. Ezért őt nagyon elégedetté teszi a tudós prédikálás. And there's much more. I think I'll stop on this because there's tons of other questions probably, but tomorrow I can go, if someone wants to hear more about reincarnation, we can talk for many hours. Én most akkor abba hagynám itt, hiszen majd még később is lesz arra mód, hogy a reinkarnációról beszélünk. Valószínűleg még több tucat kérdésetek van. Was that all right? Rendben van? Igen, volna itt egy kérdésem. Hare Krishna. Nekem azért volna egy kérdésem ezzel a történettel kapcsolatban, ha már ez így teljességében elhangzott. The question concerning this story. És pedig az, hogy mi a Vaisnava magyarázata ennek a dolognak, ugye? What's the Vaishnava explanation of this story? Ugye hát az én nagyon kezdetleges és hiányos ismereteim szerint, ugye according to my knowledge, which is quite poor. Ugye az életünkben az anyagi tettek, tehát az anyagi kötőerők hatása alatt tett cselekedetek készítik elő a következő testünket. Our deeds under the influence of modes of nature prepare our next body. Na most ez a Victor Vincent, ez hogy tudta szabályozni azt, hogy hogyan, hová, milyen testbe, kinek a gyermekeként született meg? How could this Victor Vincent control his next life? He didn't control. Jogi volt? Was he a yogi? Okay, this is a very good question. Nagyon jó kérdés. Krishna says in 8th chapter of Gita, whatever you think of at the time of death, that determines your next life. A Gítában Krishna mondja, hogy bármire gondolsz is a halálod pillanatában, az leszel a következő életedben. And Ian Stevenson did some research into Victor Vincent and found out he was a very religious man. Stevenson kutatta Victor Vincentnek az életét, és arra jutott, hogy nagyon vallásos emberről volt szó. As a matter of fact, he said that 40% of the Tlingit Indian cases of Alaska, they're able to predict their next birth. Arra jött rá, hogy az alaszkai indiánoknak 40%-a képes arra, hogy megjósolja a következő életét. Because they understand the 8th chapter of Bhagavad Gita. Mivel értik a Bhagavad Gita 8. fejezetét. Whatever you think of the time of death. Victor Vincent was very attached to this young lady, Mrs. Chatkin. Victor Vincent nagyon kötődött ehhez a fiatal hölgyhöz, Mrs. Chatkinhoz. He thought she would be perfect as his next mother. Úgy gondolta, hogy tökéletes lesz az ő következő édesanyjaként. Unfortunately, he was not familiar with the advantages of going to the spiritual world. Sajnos arról már nem volt információja, hogy a lelki világba is el lehet jutni. He was just like a pious enjoyer of the material energy. Ő csak egy jámbor élvezője volt az anyagi energiának. Sakama Bhakta. Sakama Bhakta. Of which there are many in the material world. Amiből igen sok van az anyagi világban. But this is actually evidence for Lord Krishna's statement in Bhagavad Gita. De ugyanakkor ez alátámasztja az Úr Krishna kijelentését a Bhagavad Gítában. Stevenson has one whole volume in his series. He has one fat book on the Tlingit Indians of Alaska. Stevensonnak ebben a könyv sorozatában egy egész kötetet szentelt ezeknek az alaszkai indiánoknak. The most far out thing is Victor Vincent was actually a very strong Christian, but he believed in reincarnation very strongly, like the they're Gnostic Christians. Az igazság, hogy egy nagyon komoly keresztény volt Victor Vincent, de olyan, mint a gnosztikus keresztények, akik hisznek a reinkarnációban. I wish there were more Christians like him. Én szeretném, hogyha több olyan keresztény lenne, mint ő. Open-minded Christians. Nyitott, a világra nyitott keresztények. Other questions? Más kérdések?
What is this quantum non-locality? Practicity? This is another great victory for Vaishnavism. A kérdés a kvantum non-lokalitásra vonatkozott, és a válasz az volt, hogy egy másik nagy győzelem a vajsnavizmus számára. A great victory for Vaishnavism. Nagy győzelem a vajsnavizmus számára. Because if you study the history of science which arose in Europe, hogyha megnézitek a tudomány történetet, ami Európában indult, the basis of all science is physics. Minden tudománynak az alapja a fizika. Physics began as an experiment to determine how much of the world could be explained without reference to religious concepts such as God and the soul. A fizika kidolgozása pedig úgy kezdődött, hogy a világot milyen mértékben tudjuk felfedezni, úgy, hogy nem vesszük figyelembe a vallásos elveket és Isten létét. 500 years ago in Europe they were burning people at the stake. 500 évvel ezelőtt embereket Európában mágián égettek el. You know what I mean by burning at the stake, like the Spanish Inquisition. Például erre példa a spanyol inkvizíció. So the intellectuals of Europe, they didn't like Christianity because it had many dogmatic concepts and dogmatic followers. Azért az európai értelmiségek nem szerették a kereszténységet vagy a keresztényeket, mert túlságosan dogmatikusak voltak. So the intellectuals of Europe brought about what's called the Renaissance. Ezért az értelmiségiek azt a mozgalmat indították el, amit úgy neveznek, hogy a reneszánsz. Which means a more free-thinking worldview where we accept the evidence from nature and we're not so much attached to particular scriptural statements. Ez azt jelenti, hogy egy olyan bizonyítékokat is elfogadnak a gondolkodásban, ami a természetben bebizonyítható és tapasztalható, természetben látható tapasztalatokra épül, és nem annyira egy-egy szentírásra. So they began physics like Galileo dropping balls from the Leaning Tower of Pisa. Ez például a fizikát, tehát kísérletekkel kezdték, például Galilei a pízai ferdetoronyból dobott le egy gömböt. They wanted to describe reality in terms of things that could be easily seen and measured. Olyan dolgok alapján szerették volna a természetet vagy a környezetet leírni, ami könnyen megmérhetők és láthatók. In order to get rid of all these witches and demons and things that had a very horrible connotation, like the way the Christians were treating people at that time. Mindazoknak a boszorkányoknak és démonoknak és azoknak a rossz konnotációknak, hogy a keresztények ebben az időben az embereket kezelték, ezektől szerettek volna megszabadulni. So, with Newtonian mechanics, they had a fairly simple worldview. A newtoni mechanika egy igen egyszerű világképet ajánl számunkra. But there were still a few strange things. De még így is voltak ilyen furcsaságok. Such as action at a distance. Például a távolban távolhatás. The moon and the earth are attracted each other across empty space. A föld és a hold egy üres űrön keresztül vonzza egymást. So this is called action at distance. Ezt távolhatásnak nevezik. And it was a little bit uncomfortable. Ez elég kényelmetlen volt. In fact, Newton considered this to be evidence for the existence of God. Newton ezt úgy tekintette, mint Isten létének bizonyítékát. But others, they didn't like the idea of God, so they tried various other explanations. A többieknek azonban nem tetszett ez az Istennel való magyarázat, ezért más magyarázatokat próbáltak kidolgozni. But no one came up with a very good understanding of how action at a distance works. De valójában senki nem tudta megmagyarázni, hogy a távolhatás hogyan működik. Then it became worse when Faraday was investigating electromagnetic phenomena. Akkor lett értelme, amikor Faraday az elektromágnesességet kezdte el vizsgálni. Because there you have not only attraction, gravity has attraction, but you also have repulsion. Itt nem csak vonzásról van szó, mint a gravitációnál, hanem taszításról is. So that now you have even more kinds of action at a distance. Itt pedig még összetettebb távolhatásról van szó. So although they were trying to get rid of all mystical concepts, there were a few that had trouble getting rid of. A cél az volt, hogy minél több ilyen misztikus koncepciótól megszabaduljanak, és ennek ellenére egyre újabbak és újabbak tűntek fel. Then it got even worse with Einstein's special theory of relativity. És utána pedig a helyzet még rosszabb lett Einstein relativitás elméletével. Because this introduced very strange transformations of space and time. Mivel itt a térnek és az időnek igen furcsa módosulásaival találkozunk. Maybe we have to close off that. Otherwise these papers may get... Ha be tudnátok zárni azt az ajtót, jó lenne. Well, if everyone can see, the problem is I may have to draw
I may have to make a bunch of drawings. It's probably hard to see. Okay. So physics became even more mystical with Einstein's theory of relativity. A fizika még inkább misztikussá, titokzatossá vált Einstein relativitás elméletének köszönhetően. Because there you have strange transformations of space and time. Mivel ott az idő és a tér furcsa átalakulásaival találkozunk. For example, the twin paradox. Például ez az iker paradox. If you have two 10-year-old boys who are identical twins, ha 10 éves egypetéjű ikred van, and one gets in a spaceship moving at 99% of the speed of light and travels for 10 years according to his time, és hogyha az egyik gyereket egy űrhajóba rakod, és a fénysebesség 90%-os fénysebességgel 10 évig utazik, then when he returns to the Earth, amikor visszaér a Földre, he will be 20 years old. Ő 20 éves lesz. But the identical twin who stayed on the Earth, de a másik iker, aki a Földön maradt, is 50 years old. 50 lesz. And everything else on the Earth is also aged 40 years during the 10-year time he was traveling. És ez alatt a 10 év alatt, amíg ő utazott, minden más a Földön 40 évet öregedett. So this is called time dilation. Ezt az idő eltérésnek, dilatációnak nevezik. Can you say it loudly? Időtágulás, dilatáció, tágulás. This means that time actually moves at different rates for different observers. Tehát ez azt jelenti, hogy az idő a megfigyelőnként változik. Máshogy. This is very radical, actually. Ez nagyon radikális. But it's Vedic. De ugyanakkor védikus. What's actually happening is the history of physics shows that starting with simply an empirical worldview, they are moving step by step closer to the Vedas. Azt láthatjuk, hogy azzal, hogy ők egy empirikus magyarázattal kezdenek, és ennek a útján haladnak, egyre közelebb kerülnek a védikus magyarázatokhoz. In the 9th canto of Srimad Bhagavatam is the story of Maharaj Kakudmi. A Srimad Bhagavatam 9. énekében találkozhatunk Kakudmi Maharajnak a történetével. Has everyone read this, or should I tell the story? Elmeséljem, olvastátok, vagy elmeséljem? Who has read? Ki olvasta? Tegye fel a kezét. I guess most have not, so I'll just briefly tell the story. Aztán a többség nem olvasta, ezért röviden elmondom a történetet. Maharaj Kakudmi had a daughter named Revati. Maharaj Kakudminak volt egy lánya, Revati. And he wanted to marry her to a suitable bridegroom. És azt akarta, hogy megfelelően házasítsa ki. And he was so powerful because of his devotion, he was actually able to go, although an earthly king, he was able to go all the way up to Brahmaloka. Bár csak egy földi király volt, az odaadó szolgálatának erejéből olyan erős volt, hogy Brahmalokáig el tudott menni. When he arrived, he had to wait. He could not see Lord Brahma immediately because Lord Brahma was hearing a concert put on by the Gandharvas. Sajnos nem tudta az úr Brahmát, nem tudott vele azonnal találkozni, mert ő pont egy Gandharvák által reformált koncerten vett részt. So he had to wait an hour. Egy órát kellett várnia. When he got in to see Lord Brahma, he explained his desire. És amikor találkozhatott végül az úr Brahmával, akkor elmondta a vágyát. And listed a few names of earthly kings he thought would be suitable to marry his daughter. És felsorolta néhány olyan földi királynak a nevét, akit megfelelő partnernak gondolt a lányának. Lord Brahma began to laugh. Az úr Brahma nevetni kezdett. He said, every one of the kings you named, és mondta, hogy minden király, akit idáig megneveztél, died 100 million years ago. 100 millió évvel ezelőtt meghalt. So 1 hour on Brahmaloka, tehát Brahmalokán eltöltött egyetlen óra, is equal to 100 million years on earth. 100 millió földévnek felel meg. According to Srimad Bhagavatam. A Srimad Bhagavatam szerint. So Srimad Bhagavatam officially supports radical time dilation. Tehát a Srimad Bhagavatam alátámasztja az időtágulás elméletet. Or shall we say, time dilation is one aspect of Vedic philosophy. Hát mondhatjuk, hogy ez az időtágulás a védikus filozófiának az egyik aspektusa. That time travels at different rates for different observers or different places in the universe.
az idő különböző sebességgel halad, attól a különböző megfigyelőktől függően, illetve attól és a különböző helyszínek, az univerzum különböző helyeitől függően. So it is fascinating to see how physics, starting out as purely an empirical search for knowledge, Csodálatos, hogy a fizika teljesen empirikus alapon has been moving step by step closer to the Vedic worldview. lépésről lépésre egyre közelebb jutott a védikus világnézethez. The culmination of physics, said to be the most impressive of all physical theories, according to physicists, is called quantum physics. A fizika csúcsa, az a terület, amit minden fizikus a legfejlettebbnek tekint, az a kvantumfizika. Quantum physics has a very strange thing. A kvantumfizika egy nagyon furcsa dolog. It has forces that move at infinite speed. Olyan erőkről beszél, amik végtelen sebességgel mozognak. Forces that operate instantly across the whole universe. Olyan erők, amik az egész univerzumon keresztül hatnak. In no time. Semmi idő alatt. So that is called non-locality. Ezt nevezik non-lokalitásnak. Which means instantaneous action across arbitrarily great distance. Ez azt jelenti, hogy instant cselekvés, vagy instantaneous action. Igen, instant cselekvés, azonnal egy időben való azonnali cselekvés. Across arbitrarily great distance. Bármekkora nagy terület, távolságon belül. Arbitrarily means as much as you like, as long a distance as you like. Tehát olyan távolságon belül, amennyit szeretnénk. Now, in the Bhagavatam, this is called Prapti Siddhi. Ezt a Bhagavatam Prapti Siddhinek nevezi. And there are many descriptions of yogis who reach out to any place in the universe and immediately grab an object and bring it into their place in no time. Több olyan leírást is találhatunk jogikról, akik egyetlen szempillantás alatt kinyújtották a kezüket, és az univerzum másik szegletéből egy tárgyat megragadtak és visszahozták. So the most sophisticated of all physical sciences, quantum mechanics, strongly supports the Vedas. Tehát a fizikusok krémje, leginkább kiműveltebb rétege, a kvantumfizikusok alátámasztják a védikus gondolkodást. And further emphasizes how physics is moving closer to the Vedic worldview simply by studying nature very carefully. Tehát hangsúlyozni szeretném, hogy a kvantumfizika mennyire egyre közelebb kerül a védikus elgondoláshoz, pusztán azáltal, hogy a természetet tanulmányozza. Because the physical world was created by Krishna. Mivel az anyagi világot Krishna teremtette, and the Vedas are also coming from Krishna. És a védák szintén Krishnától erednek. Therefore, whenever the physical world is properly and carefully studied, it certainly agrees with the Vedas. Éppen ezért, hogyha valaki behatóan és megfelelő módon tanulmányozza az anyagi világot, akkor ugyanarra a konklúzióra kell jutni, amit a védák is állítanak. On this website, kickdarwin.org, ezen a weboldalon, kickdarwin.org, is a article about this, quantum mechanics and Prapti Siddhi. Találhatok egy cikket, ami a Prapti Siddhi és a kvantummechanika kapcsolatáról szól. And there I give more information. És itt több információt is adok. And I list some big physics professors who have officially come out in favor of non-locality. És felsorolok néhány híres nagy fizikai tudóst, akiknek az idézetei ezt támasztják alá. At the best universities in the world. A világ legjobb egyetemeiről. Like Oxford University in England. Például Angliából, Oxford Egyetemről. University of California, Berkeley. A Berkeley, a Kalifornia Egyetemről. The top physics schools in the whole universe. Az egész univerzum legvezetőbb. At least on the earth. Legalábbis a Földre, a Föld legvezetőbb fizikusai. And they're coming out strongly in favor of non-locality. És mindannyian erősen támogatják a non-lokalitást. And they have various experiments. Számos kísérletet végeztek. Which I could run through if you want. I don't know if everyone wants to hear it. Amikről tudnék beszélni, nem tudom, hogy érdekel-e titeket, hogy ezekről röviden beszéljek. These are experiments with photons. Fotonokról, fotonokat érintő kísérletek. Does everyone know what a photon is? Tudja valaki, hogy mi az a foton? A photon is the smallest unit of the electromagnetic field. Az elektromágneses mező legkisebb részecskét nevezik fotonnak. And by studying the properties of photons with mirrors, how photons bounce off mirrors and go through beam splitters, you can find out very amazing aspects of how they operate.
tükrökön keresztül a sugárzásnak teszi ki a fotonokat, és a mozgásuk alapján csodálatos dolgokat lehet megfigyelni. So I don't know how much everyone wants to hear on this. Nem tudom, hogy mennyit szeretnétek erről tudni. Is everyone? Should I speak more about it? Beszéljek még erről? I can't tell because Nem tudom megmondani, mert I have not yet developed the city to read your minds. még azt a CD-t nem fejlesztettem ki, hogy az elmétekben olvassak. So you please tell me what you want. I don't want to torture. Tehát szeretném, hogyha elmondanátok, senkit nem szeretnék kínozni. The worst torture is boredom. A legszörnyűbb kínzás az unalom. You don't have boredom. Unalom. So that's. I simply want to know what you want to hear. The Matajis are very humble and tolerant. I don't know. Is it all right for you? A Matajik nagyon alázatosak és szerények, de azért érdekelne a véleményük, tehát rendben van, hogyha erről beszélek? Shall we study one experiment which is used to prove non-locality? Tehát akkor megnézzünk egy kísérletet, ami a non-lokalitás létét bizonyítja. Raise your hand if you want to see experimental proof for non-locality. Emeljétek fel a kezeteket, hogyha ezt a bizonyítékra vagytok kíváncsiak. Okay, so we will go through. There are actually various experiments. Valójában számos ilyen kísérlet van. But I will just go through one. De csak egyet szeretnék bemutatni. Called the Franzen experiment. Amit a Franzen kísérletnek neveznek. Which was published in Scientific American in August 1993 edition. A Scientific American folyóirat 93. augusztusi számában írták le. Pages 38 to 46. A 38 és a 61. oldalon között. Easily available, but I've seen it even in Poland and Russia, so it's got to be here. Biztos itt is elérhető, mert Lengyelországban és Oroszországban is láttam. This journal is very famous, Scientific American. Ez a folyóirat nagyon híres, Scientific American. So I will show you what the experiment looks like. Most megmutatom, milyen volt ez a kísérlet. This is pages 38 to 46. Tehát a 38. és a 61. oldal között van a leírása. August 1993. 93. augusztus. So what we have is you start off. I don't know if everyone. Tell me if you can see this. Lehet látni? Yes, they say. Okay, there's a UV photon, ultraviolet, a photon of ultraviolet frequency. Itt egy ibolyán túli frekvencia látható. Ultraviolet means shorter wavelengths. It's on the shorter side of the visual spectrum that human beings can see. It's not visible, but it's on the shorter wavelength, higher frequency, higher energy side. Tehát ez a magasabb energia oldala a fénynek, ezt az ember nem láthatja. Is that right? Ez így rendben van? Everyone knows that shorter wavelength means higher frequency, and higher frequency means higher energy. Tehát mindenki tudja, hogy a kisebb hullám az nagyobb frekvenciát és nagyobb energiát jelent. Is that okay? Ez idáig világos? This is basic physics. Ez az alapvető fizika alapjairól van szó. So you put a UV photon into a down conversion crystal. Tehát egy ilyen ibolyán túli fotont egy kristályba, what kind of, sorry? Down conversion. It converts UV into two infrared photons which are born at the same time, and the sum of their energy sums to the energy of the original UV photon. Egy ilyen konvergáló kristályba engedünk egy ibolyán túli fotont, aminek a hatására két infravörös foton lesz belőle. Infrared is also not visible to humans, but it's on the long wavelength side of it's beyond the visible spectrum on the long wavelength side. Az infravörös szintén nem érzékelhető az emberi szem számára, de ez a másik oldalon helyezkedik el a hosszú hullámok területén. So when you fire a UV photon into a down conversion crystal, it produces two infrared photons at very nearly the same time. They're born together. Tehát, hogyha egy ilyen ibolyán túli foton belelövök ebbe a konvergáló kristályba, akkor nagyjából egy időben két infravörös foton születik. And this solid thing that I'm drawing here is a mirror, a full 100% mirror which reflects all photons that hit it.
Ez, amit ide rajzoltam, ez egy tökéletes 100%-os tükör, ami az összes fotonnak a mozgását mutatja. So whenever I draw this, it means a mirror. Tehát bármikor ezt rajzolom, ez egy tükörre vonatkozik. So I will show you the arrangement of mirrors. Akkor mutatom, hogy hogyan helyezik el a tükröket. BS means beam splitter. A BS az a sugár törőt jelenti. So a beam splitter is a device which reflects half of the photon. Half the photons that hit it, and the other half goes straight through. Ez a sugártörő, ez a fotonnak a felét megfogja, a másik fele pedig átmegy rajta. So what happens is these two daughter infrared photons come off like this. Tehát ami történik, ezek az infravörös foton testvérek így kijönnek a kristályból. And they bounce off of these mirrors. Neki mennek a tükörnek. And go through like this. És végig mennek ezen. And here they have the choice to either go straight through or to be reflected. Ott pedig az a választás vár rájuk, hogy vagy átmennek, vagy pedig felfele mennek. Because they are created at nearly the same time, they reach their respective beam splitters at nearly the same time. Mivel nagyjából egy időben születtek, a sugártörőjüket is nagyjából egy pillanatban érik el. And photons always travel at the speed of light by definition. A fotonok pedig definíciójuk szerint, meghatározás szerint fénysebességgel haladnak. They cannot do anything else. Más nem is tehetnek. They always travel only at the speed of light. In fact, light is photons. Csak a fénysebességgel tudnak haladni, hiszen a fény fotonokból áll. That means that a signal or force moving at the speed of light from one beam splitter to the other would not have time to create a correlation between the exit choices of the two photons. Ez azt jelenti, hogy nem lenne arra idő, hogy az egyik fotont átirányítsuk a másik sugártörőbe. Maybe that was a little too hard. Yeah, maybe you should. Okay. If you had a force, see these two photons are reaching their beam splitters at almost the same time. Tehát ez a két foton, a két sugártörőt nagyjából egy időben éri el. When we say almost the same time, we mean the time difference between them is very short compared to the distance from one beam splitter to the other. A nagyjából egy időben, a nagyjából azt jelenti, hogy ahhoz képest elhanyagolható a különbség, amekkora távolság a két sugártörő között van. In experimental systems, you cannot say anything is exactly simultaneous. You have to give an error range. Kísérleti körülmények között sohasem mondhatjuk, hogy pontosan egyszerre mindig valamilyen eltérést figyelembe kell venni. So within error range, we know that the distance between this, when this one is reaching its beam splitter and when this one is reaching its beam splitter, is very small compared to the distance between one beam splitter and the other. Tudjuk tehát, hogy a kísérleti hibahatáron belül az a különbség, amíg a két foton eléri a tükröt, elhanyagolható a távolsághoz mérten, ami a két sugártörő között van. The distance between here and here in a laboratory will be like 10 meters, for example. Egy laboratóriumban a két készülék közötti távolság körülbelül 10 méter lenne. When this one actually hits its beam splitter, this one will be very close, a few centimeters from its beam splitter. Tehát amikor az egyikük neki megy ennek a készüléknek, ennek a sugártörőnek, a másik néhány centire van csak tőle. That means that a force traveling at the speed of light
when this one decides to go this way, for example, Amikor ez például úgy dönt, hogy egyenesen megy tovább, this photon can either go up or to side. tehát ez a foton két irányba mehet, vagy felfelé, vagy tovább egyenesen. In English this is called up. Angolul ezt Going upnak nevezik, tehát fel. And this is called going to the side. Ez pedig az úgy hívják, hogy oldalra megy, side. So the photon can do either one. Tehát a foton bármelyik irányba mehet. It is at liberty to go up or to the side. Tehát rá van bízva, hogy felfele megy, vagy oldalirányba. And the same with this one. Ugyanez vonatkozik a másikra. In fact, what you do is before you start the experiment, you test that these are bona fide beam splitters by firing thousands of photons. And out of every 1,000 you see 500 go up and 500 to the side. Kísérlet elején feltételezett, hogy itt hiteles fotonokról van szó, mert már több ilyen kísérletet végeztél, és mindenképp két irányba mehetnek, vagy felfelé, vagy oldalra. That means the photon can go either way with 50-50%. Ez azt jelenti, hogy 50-50%-os az esély, hogy a foton vagy az egyik, vagy a másik irányba halad. And the same with this one. Ugyanez vonatkozik erre is. Now in Newtonian mechanics, or even in Einstein's relativity, there's no chance because the fastest speeds in Einstein's theory is the speed of light. Se a newtoni mechanika, sem pedig az einsteini relativitás elmélet szerint erre nincs lehetőség, hiszen az einsteini relativitás elméletben a leggyorsabb sebesség az a fénysebesség. So according to Newton or Einstein, there's no possibility that what this photon does will have any influence on what that photon does. A Newton, illetve az einsteini rendszer szerint az, hogy a baloldali foton mit csinál, annak semmi hatása nincs a másik foton útjára. Is that all clear? Ez világos? Because Einstein, according to Einstein's theory, the fastest speeds, the fastest influences, the forces cannot influence other things any faster than the speed of light. Mivel az einsteini relativitás elmélet szerint semmi nem tud egy másik dologra a fénysebességnél nagyobb hatást gyakorolni. So all physical theories except quantum mechanics. Quantum mechanics is the only theory that says there are forces that can move at infinite speed. Tehát az egyetlen olyan elmélet, az a fizikai kvantummechanika azt mondja, hogy az erők azok végtelen sebességgel tudnak közlekedni. All other physical theories, even Einstein's relativity, has a speed limit, the speed of light. Minden más fizikai elméletnek, beleértve az einsteini relativitás elméletet is, van egy felső határ, Einsteinnél ez pedig a fénysebesség. So, even according to Einstein would say there is no possibility for this photon to influence this photon's exit choice. There is no possibility. Einsteini elmélet szerint a baloldali fotonnak semmi hatása nincs a jobboldali foton útjára. Einstein said, es gibt keine spukhaftige Fernwirkungen. Ezt mondta Einstein. Do you know? Es gibt keine, there are no. De igen, egyáltalán nincs. Spukhaftige, spook-like long-range forces. Hosszanható Wirkungen? Wirkung means forces. Erők. Effects or forces. Nincsenek hatások. So, and Einstein, in 1935, he challenged Heisenberg and Bohr, who are the founders of quantum mechanics. Einstein ekkor Heisenberget és Bohrt, a kvantummechanikának az atyait velük szembe szállt síkra. Because the newly established quantum mechanics in the 1930s has the horrible feature of non-locality. Mivel a 30-as években kialakított kvantummechanika volt, ez a szörnyűség, ez a non-lokalitás. Within the mathematics of quantum mechanics, there's non-locality. A kvantummechanika matematikájában ott van a non-lokalitás. In other words, the wave function, in quantum mechanics, the wave function is everything. A kvantummechanikában a hullám funkció, hullámmozgás jelent mindent. And what a wave function is, actually there are different views on what a wave function is. Valójában több elmélet van arra, hogy mi is valójában a hullámmozgás. But you can take a wave function as a description of the physical system. De úgy is tekinthetjük, mint a fizikai rendszer leírását, vagy modelljét, a hullámmozgást. It's supposed to be a complete description of all aspects of the physical system. Olyan, mint a fizikai rendszer minden egyes aspektusának az összefoglalása. A complete description of the physical system. Egy teljes leírása a fizikai rendszernek. So the
wave function for these. Ennek a két fotonnak a hullámmozgását összeolvadó hullámmozgásnak nevezik. Entangled. You know, entangled összekapcsolódó. like caught together. Összekapcsolódó hullámmozgás. Összefonódó. The way these two photons are born in a down conversion crystal means that they are entangled according to quantum mechanics. A kvantummechanika szerint az a mód, ahogy ez a két foton megszületett ebben a kristályban, ez lényegében összekapcsolódó hullám. And that means that no matter how far apart they can go to the other sides of the universe. Ez azt jelenti, hogy mindegy, hogy milyen messzire mehetnek, akár az univerzum két szélére is. According to quantum physics, a kvantumfizika szerint, when you change the state of one, the state of the other photon must immediately change, even if they're on the other side of the universe. Amikor az egyik fotonnak az állapotát megváltoztatod, abban a pillanatban a másik foton állapota is megváltozik, még akkor is, hogyha az univerzum másik végében helyezkedik el. That's what the mathematical formalism of quantum physics says. A kvantumfizika matematikai megfogalmazásában, egyenleteiben ezt leírják. And Einstein said that means, he turned to Heisenberg and Bohr, he said your theory allows for spook-like forces. Ez pedig, és Einstein így Heisenberghez fordult, és azt mondta, hogy a te rendszered ezt a spook-like? Yeah, spook, like ghosts. Szellemi erők behatását teszi lehetővé. Ghosts, witches and demons have re-entered physics. Ezzel a szellemek, démonok és boszorkányok újra beléptek a fizika területére. We thought we got rid of all those witches. Pedig már azt hittük, hogy megszabadultunk ezektől a boszorkányoktól. 400 years ago. 400 évvel korábban. But now they're back. Most meg itt vannak megint. The demons and ghosts have returned. A démonok és a kísértetek visszatértek. So Einstein said there's got to be something wrong with quantum mechanics. Ezért Einstein azt mondta, hogy a kvantummechanikával valami probléma kell, hogy legyen. Because your quantum mechanics, he told Heisenberg and Bohr, your quantum mechanics allows for witches and demons. Tehát erről azt mondta Einstein Heisenbergnek és Bohrnak, hogy a ti kvantummechanika, a kvantummechanikátok lehetővé teszi, hogy kísértetek és boszorkányok létezzenek, démonok. Einstein was so intelligent, he detected this within the mathematics back in 1935. Einstein olyan okos volt, hogy ezt leellenőrizte a matematikai képleteket 35-ben. So Heisenberg and Bohr said, well, maybe that's how reality is. És erre azt mondta Heisenberg és Bohr, hát lehet, hogy ilyen a valóság. If that's what is the truth, then we have to accept it. Ha ilyen a valóság, akkor el kell fogadnunk. And quantum mechanics has been tested thousands of times and is correct every single time. És a kvantummechanikát 100 000 rengetegszer letesztelték, és minden alkalommal igaznak bizonyul. It is the most successful physical theory ever to appear on planet Earth. A valaha létező összes fizikai modell közül ez bizonyult a legmegbízhatóbbnak. So this was very uncomfortable to Einstein because quantum mechanics was always found to be correct in all experiments. Ez igen kényelmetlen volt Einstein számára, hiszen a kvantummechanikusok mindig hitelesnek bizonyultak. In the 1930s they didn't have measuring devices sensitive enough to test non-locality. Az 1930-as években még nem állt rendelkezésre elég érzékeny műszer ahhoz, hogy a non-lokalitást mérjék. Those were developed in the 70s and 80s. Ezeket csak a 70-es, 80-as években fejlesztették ki. This Franzen experiment was first performed in the late 70s and has been performed many times since then. Ezt a kísérletet, amit bemutattam, a 70-es évek végén hajtották végre először, és azóta több száz alkalommal megismételték. And the results support quantum physics. Az eredmények alátámasztják a kvantumfizikát. Because mivel every time this photon goes to the side, mivel bármelyik alkalommal, amikor a foton egyenesen tovább megy, this one has to go to its side. A másiknak is abba az irányba kell mennie. Every time. Minden egyes alkalommal. Without fail. Nincs kivétel. Thousands of times they've done the experiment. 1000 és 1000 alkalommal újra megismételték. Whenever this one takes its side exit, this takes its side exit. Whenever this takes its up exit, this one takes its up exit. Minden egyes alkalommal, hogyha oldalirányba megy az egyik foton, a másik is oldalirányba megy, és amikor felfele megy az egyik foton, a másik ugyanezt teszi. So the title of this article in Scientific American is called Faster Than Light. És ennek a cikknek a címe, ami a Scientific Americanben megjelent, az volt, hogy gyorsabb, mint a fény. And that was in 93, and they were reviewing 15-20 years of experiments, and they were coming out strongly in favor of non-locality.
93-ban jelent meg ez a cikk, és 15-20 év kísérletének az eredményét mutatta be, és egyértelműen a non-lokalitás mellett voksolt. And I've looked up more recent articles from just a couple years ago, and they're all strongly in favor of non-locality. Frissebb cikkeket is megvizsgáltam, és mindannyian alátámasztották a non-lokalitást. I was unable to find a single physicist who does not believe in non-locality. Egyetlen olyan fizikus sem találtam, aki ne hinne a non-lokalitásban. Now you might say that this is a built-in correlation created by the down conversion crystal. De ezt mondhatjátok, hogy valójában ez egy mesterséges korreláció, amit az okoz, hogy ezt a kristályt belehelyeztük a rendszerbe. Just like if you have two marbles, a white and a black marble, Ez olyan, mint hogyha két golyótok van, egy fekete és egy fehér, and you mix them up behind your back, és a hátatok mögött összekeveritek, and then you put your hands out like this. és hogyha kirakjátok előre, így. As soon as someone chooses one, if you choose the white one here, you know the other one has to be black. Ha valaki a fehéret választja, akkor biztosak lehettek benne, hogy a másik a fekete. That's called a built-in correlation. Ezt nevezik a beépített korrelációnak. But the Franzen experiment tested that option also. Ez a Franzen kísérlet ezt a lehetőséget is letesztelte. What they did is they put these two mirrors on a slide that could slide this way. Ezt úgy tették, hogy ezt a két tükröt ilyen csúszósan helyezték el, ami ebbe az irányba tudott így mozogni. And these two mirrors are also on a slide. És az a másik kettő is egy ilyen csúszós rendszert készülékben So when you kapott. slide this, the two mirrors move like this. Hát ha csúszik, akkor a két tükör abba az irányba mozog. So by adjusting this, Tehát you change the nature of the correlations. Tehát ezt beillesztve a korrelációnak a természetét is megváltoztatták. For a certain adjustment of the mirrors, every time this takes its side, this has to take its up. Tehát, hogyha bármikor az oldalra megy, akkor ennek felfele kell mennie. For a particular adjustment, every time this goes side, this has to go up. Tehát egy bizonyos beállítás után, akárhányszor a baloldali foton oldalirányba megy, a másiknak felfele kell haladnia. And if you adjust it again, every time this goes side, this one also goes its side. És egy másik beállításnál, amikor a baloldalinak oldalra kell mennie, a jobboldalinak szintén oldalra kell mennie. So that means it's not a built-in correlation. Ami azt jelenti, hogy ez nem egy beépített korreláció. Because you can adjust the slide in principle after the photons have left the down conversion crystal. Azután is beilleszthetjük ezeket a csúszós tükröket, miután a foton elhagyta a kristályt. So while the photons are underway, they're already starting to move. Tehát már a fotonok mozgásba lendültek. You can adjust the mirrors. Beállíthatjátok a tükröket. And change the nature of the correlation. És megváltoztatjátok a korrelációnak a természetét. That means that there must be a force that is moving from one side to the other much faster than the speed of light, which controls the exit choices of the two photons. Ez azt jelenti, hogy kell egy olyan hatásnak lenni, ami gyorsabb a fénysebességnél, ami befolyásolja ezt a két fotont. Is that all right? Ez világos? I'm very patient, so Nagyon türelmes vagyok. I'm very tolerant. Nagyon toleráns vagyok. So ask any questions. Tehát kérdezzetek kérdéseket. Does this make sense? Van ennek értelme? Actually, before we go on, is this all right? Everyone is. Mielőtt tovább mennénk, ez érthető? I'm sorry, we are running out of time. We're running out of time again. We have to learn the art of time dilation. Hát most pedig meg kell tanulnunk az időtágulásnak a művészetét, mert hogy elfogyott az időnk. What time is it now? 4:15. Does anyone have more questions on this, or is everyone satisfied? Bárkinek lenne kérdés erre vonatkozóan? Is there any explanation for that? Van erre valami magyarázat? Why they changed the direction? Miért változtatnak irányt? It depends on the complexities of how the photons interact with the atoms inside the beam splitter. Attól függ, hogy a foton hogyan ütközik az atomokkal a sugártörő szerkezeten belül. So the photons are moving at the speed of light, and they come into a beam splitter
which means they interact with certain atoms, which they can either go straight through or they can bounce off the atoms and go up. Tehát a foton fénysebességgel beleütközik ebbe a sugártörőbe, és ott atomokba ütközik, és ez az ütközés határozza meg, hogy oldalirányba vagy felfele halad. But the experiment does not depend on detailed knowledge of the mechanism of the beam splitter, because you can do thousands of runs. You take out a beam splitter and you do thousands of runs and see that 50-50. Out of every 1,000 photons, 500 go up and 500 go to the side. Nem is annyira érdekes magának a fénytörőnek a szerkezete, akár 1000 és 1000 ilyen kísérletet végeztek, mindig 50-50%-ba mennek a fotonok vagy oldalirányba, vagy felfelé. But you said that there is a relation between the photons on each side. Yes, there's a correlation. If this go up, the other says also. Yes. But if they change the slider, Yeah. mirrors, then you said the one goes up and the other one goes to the side. Yeah, you can change the nature of the correlation. The correlation is always there. According to Einstein's theory and all other physical theories, there should be no correlation. That's the key point. Do you know what I mean? There should be no the exit choice that the photon on the left takes should be utterly unconnected to the exit choice that the one on the right takes, according to all other physical theories, Einstein's, Newton's, everyone else's, all physical theories, because there's no force that can move fast enough from one side to the next to tell this guy what this guy is doing. They should be utterly unconnected. A lényeg az, hogy minden fizikai rendszer szerint, beleértve az Einsteini relativitás elméletet is, nem lenne szabad korrelációnak lenni a két foton mozgása között, hiszen mind a kettő a legmagasabb sebességgel, a fénysebességgel mozog, tehát nem lehet olyan hatás, erő vagy bármi, ami az egyik fickónak megmondja, hogy a másik mit csinált. Ezzel szemben mindig fennáll korreláció a kettő között, tehát az egyik ugyanúgy mozog mindig, mint a másik. Here's a simple way to do it. Egyszerűen így lehet ezt összefoglalni. You just take this beam splitter out and take this one out. Elvesszük a két sugártörőt. And you just fire photons at them. És csak lövöldözöl fotonokat. You'll see that it's going through like this. Ching, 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 ching. 50% of the time it goes like this, and 50% it goes like this. Akkor is azt fogjuk látni, hogy a fotonok 50%-a oldalirányba, 50% pedig felfelé halad. Same is going on over here. És ugyanaz történik a másik oldalon. And according to Einstein's theory, there's no time for any force to get from here to here to tell this side what this side is doing. There should be no connection between the two. Einstein szerint nincs olyan erő, nincs arra idő, hogy bármilyen erő az egyik oldallal tudassa, hogy mi történik a másikon. There cannot be any connection. Nem lehet, képtelenség, hogy bármilyen kapcsolat legyen a kettő között. Because there are no forces, according to Einstein, that go faster than the speed of light. Mivel Einstein szerint nincs semmilyen olyan erő vagy hatás, ami a fénysebességnél gyorsabban tudna menni. And only a force moving faster than the speed of light would be able to cause any sort of correlation between the exit choice of this photon and the exit choice of that photon. És csak a fénysebességnél gyorsabb erő tudná befolyásolni, hogy a két foton a kiáramlásának az irányát hogyan választja meg. Is that all right? Ez világos? Maybe it's my fault. It must be my fault. Lehet, hogy biztos az én problémám. Why is it that they chose to go up or to the side? Were they choosing consciously or why? No, it's due to the physics of their interaction with the atoms in the beam splitter. Kérdés az volt, hogy tudatosan választják-e meg a fotonok az irányt, és a válasz az volt, hogy nem, hanem attól függően, hogy milyen szerkezetű, atomszerkezetű a sugártörő. If you have a gun, a photon is like a bullet. Olyan, mint egy pisztolygolyó a foton. So that's how you should think about it. Photons are like bullets. A fotonok olyan, mint a golyók. So if you have a gun, van egy pisztoly, and a piece of metal, és egy fémdarab, say a piece of metal that's half a centimeter thick. Egy ilyen fél centi vastagságú fémdarab. And you fire the gun like that, it's always going to bounce off because that's very thick metal. És belelősz a golyóval ebbe a fémdarabba, biztos, hogy el fog menni a golyó, mert túl vastag a fém. But if you have thinner metal, if you make it say 2 millimeters thick, de ha csak egy 2 mm végnyabb fémlemezt raksz oda, then there's a good chance the bullet will go straight through because the metal is very thin. Akkor jó eséllyel át fog rajta haladni a golyó, mert túl vékony a
fémlap. But if the angle is right, it might actually bounce off. De hogyha megfelelő szögbe állítod ezt a fémlapot, akkor lehet, hogy mégis visszapattan valamilyen irányba róla a golyó. So whether the bullet goes through or is reflected depends on the physics of the bullet's interaction with the piece of metal. Tehát az, hogy a golyó áthalad-e a fémlapon, vagy pedig lepattan róla, az a fémlap és a golyó fizikai mechanikájától függ. Is that right? Világos? I'm a bad teacher, I humbly, Rossz tanár vagyok, but I'm also very patient. de nagyon türelmes is. So I will answer more. Does that make sense? Ennek van értelme? Így világos? See, the key thing here is that these two photons reach their beam splitters at almost the same time. Tehát a legfontosabb az, hogy ez a két foton szinte ugyanabban a pillanatban éri el a két sugártörőt. The distance between this one's reaching its beam splitter and this one is very small compared to the distance between the two beam splitters. A távolsági különbség még a két foton eléri a két sugártörőt elhanyagolható ahhoz képest, ami a két sugártörő között helyezkedik el. Is that all right? Ez világos. See, when this one reaches here, this guy is going to be like 2 or 3 centimeters from his. Tehát amikor a baloldali foton eléri a ő sugártörőjét, a másik 1-2 centire lesz a sajátjától. But there's 10 meters between the two beam splitters. De a két sugártörő között 10 méteres távolság van. So a force moving at the speed of light, it's only got a couple centimeters, so this one also has to make its exit choice. Tehát az a néhány centiméteres távolság a különbség, tehát lényegében egyszerre kell eldönteniük, hogy merre mennek. So when this guy makes his choice to go either side or up, tehát amikor ez a fickó megteszi, eldönti, hogy felfele megy vagy oldalra, then this guy is, say, 2 centimeters from his beam splitter. ő mindössze 2 centire van a saját sugártörőjétől. So let us suppose that as soon as this one makes its choice, a force starts out from here and starts trying to go over to there. Képzeljük el, hogy abban a másodpercben, a pillanatban, amikor ez eléri a sugártörőjét és elindul egy irányba, egy valamilyen hatás elindul a másiknak jelezni. So that force, as soon as it's traveled 2 centimeters, this one is already making its choice. De mire az oda 2 centit halad az az erő, abban a pillanatban a másik már rég eldöntött, hogy melyik irányba megy. Is that okay? Ez világos. That means there's not enough time for a force moving at the speed of light to tell this side what this one has already determined. Tehát ez azt jelenti, hogy nincs elég ideje bármilyen erőnek, legalábbis annak, ami fénysebességgel halad, hogy jelezze a másiknak, hogy milyen sebességgel jelezze a másiknak az irány. Actually, if someone's good with animation, we could make an animation of this and it might be more clear if someone knows how to do flash. Anyone here can do flash animations? Van esetleg itt valaki, aki ilyen sugáranimációt tudna csinálni? Flash animáció? We could make, you see, you'd have the photons moving like this and you could actually show the whole thing. Ha bemutatjátok, akkor lényegében ezzel be lehet mutatni, hogy hogyan mozognak a fotonok. Is someone good in flash animation? I'm sorry, but I suppose we really have to finish for now because the next lecture would start soon. Well, I'll tell you what, tomorrow and the next few days I will just answer your questions. Tehát akkor azt mondom, hogy holnap és a későbbi alkalmakkor csak kérdésekre fogok válaszolni. And even I can meet personally with someone if they have a lot of questions, we can meet in the evening or some other time. És ha valakinek sok kérdése lenne, akkor esténként vagy valamelyik alkalommal is találkozhatunk. Because I'm happy to explain all details. Szívesen elmagyarázom a részleteket. And just before I end, everyone who understands this, can you please raise your hand? Mielőtt befejeznénk, aki értette, az feltenni a kezét. It's all clear. Tehát mindent értettetek. Not everything. Well, tomorrow we can talk more about this tomorrow. Hát holnap akkor többet beszélhetünk még erről. I'm very sorry I was late. Sajnálom, hogy késtem, nagyon sajnálom. Srila Prabhupada ki. Jai. Madhavendra Puri Prabhu ki. Jai. Rengeteg témát mutattam be a legmagasabb tudományos szinten, és úgy gondolom most csak a kérdéseitekre kéne válaszolnom. And this Mataji was so fired up she had to get her first question in. Az itt ülő Mataji feltette egy kérdést, ezért úgy gondoltam már korábban, hogy először az ő kérdésével kezdenénk. So I have to answer her question first.
Tehát először az ő kérdését kell megválaszolnom. And her question is, why are there so many different classifications of the material energy? Az ő kérdése arra vonatkozott, hogy miért van olyan sok besorolása az anyagi energiának. The modern physicists, she reminded me this morning, have a periodic table of 92 elements. A modern fizikusoknak van egy periódusos rendszere, amely 92 elemet tartalmaz. In fact, there are some higher elements, there's more than 100 actually. Hogyha pedig a magasabb, összetettebb elemeket is hozzá kapcsoljuk, akkor több mint 100 ilyen van. But if you turn in Bhagavad Gita, Krishna says, Bhumir Apo, earth, water, fire, air. So how does that fit with the 92 elements? Ugyanakkor, hogyha a Bhagavad Gitát nézzük, akkor Krishna azt mondja, hogy csak 5 elem van a föld, a tűz és a többiek. So I will try to describe what I know about this. Hát szeretném most bemutatni, hogy én mit tudok erről. In fact, Uddhava asked a similar question to Krishna in the 11th canto. Valójában Uddhava ugyanezt a kérdést teszi fel Krishnának a 11. énekben. And Krishna gave a very interesting answer. Krishnának egy nagyon érdekes válasza van. In fact, what Uddhava said is, he said some great sages say there are 4 different elements. Krishna azt mondja, hogy néhány nagyobb bölcs szerint 4 elem van. Some say there are 9 different elements. Más bölcsek azt mondják, hogy 9 különböző elem van. Some 13. Mások szerint 13. Some 25. Van, aki szerint 25. There may be other numbers. It's been a while since I read it. You can check again. But in other words, Uddhava asked, why do various sages present widely different numbers of elements? Lehet, hogy más számok is vannak, ezt megnézhetitek a szövegben, de az a lényeg, hogy Uddhavának pont ez a kérdése, hogy a különböző bölcsek miért más és más számban határozzák meg az elemeket. Uddhava said, some have to be right and some are wrong. Uddhava azt mondja, hogy akkor némelyiknek igaza kell, hogy legyen, mások pedig bizonyára tévednek. Krishna said, no. Krishna azt mondja, hogy nem. They're all right. Mindegyiknek igaza van. Because within each element, the other elements are also existing. Mivel minden egyes elemben a többiek is jelen vannak. Do you understand that? Ezt értitek? So basically, Shukadeva Goswami says this material world is a world of names. Shukadeva Goswami azt mondja, hogy az anyagi világ a nevek világa. You assign a name to a particular configuration of matter. Az anyag bizonyos összeállásának egy nevet adunk. Like if we look at this wood here, you can call it wood, that's one name for this thing. Ha például, amit most itt mutatok, ezt csak egyszerűen fának nevezzük. So some people just call it wood, like a worker, an ordinary Sudra type worker will just call it wood and leave it at that. Egy mindennapi Sudra típusú munkás egyszerűen csak fának nevezni, és ezzel elégedett is lenne. But a more analytical person will say there are different kinds of wood. De egy elemzőbb, elmélyű ember azt mondaná, hogy többfajta fa is létezik. So wood cannot be fundamental, because there's different kinds of wood. Tehát a fa nem lehet alapja, hiszen többfajta fa is van. Why is balsa wood different from oak? The real light kind of wood, balsa wood, the real light. Anyway, you can take 2 different kinds igen, of a wood. tölgyfa például miért más, mint a fenyő? That means that wood cannot be a fundamental element. Tehát a fa nem lehet egy alapelem. Same with earth. Ugyanez vonatkozik a földre. If you dig up some earth here, it looks different from earth you dig up a mile away. Az a föld, amit itt kiástok, az más típusú, mint amit mondjuk egy mérfölddel arrébb. So how can you call earth a fundamental element? Hogyan nevezhetjük a földet alapelemnek? Must be made of something more fundamental. De bizonyára még valami alapvetőbből áll az is össze. So if you ask a modern physicist what wood is made out of, ha egy modern fizikus megkérdezünk, hogy miből áll a fa, he will say it's made out of carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen. Azt fogja mondani, hogy szénből, oxigénből, nitrogénből és hidrogénből. And a few other elements. És még néhány más elemből. And that's why different kinds of wood look different, because there are different ratios of these elements within it. Ezért néznek ki a különböző fák másképpen, mert ezeknek az alapelemek más arányban vannak bennük jelen. But these are not fundamental elements. De ezek nem alapelemek. Because you ask what is a carbon atom or hydrogen oxygen atom, what are they made out of? De meg kell kérdezni, hogy mi az a szénelem, oxigén, hidrogén, és ezek miből állnak. So a carbon atom is made out of protons, neutrons and electrons. A szénatom neutronokból, elektronokból és protonokból áll. You have 6 protons, 6 neutrons in the nucleus and 6 electrons in the outer region.
Az atommagban 6 proton és 6 neutron található, a körülötte levő elektromos felhőben pedig 6 elektron. That's the carbon-12 isotope of carbon. Ez a C12 izotóp atom. But protons are not fundamental. De a protonok sem az alapelemek. They themselves are made of more fundamental elements, Hiszen ők maguk is még alapvetőbb elemekből állnak. such as mesons. Mint a mézonok. And mesons are also made of other more fundamental elements called quarks. A mezonok pedig még alapvetőbb elemekből állnak, a kvarkokból. So the basic description of wood is a hierarchy on different levels of insentient mechanical subunits. Tehát lényegében a fal leírása az különböző szinteken más és más elemeket jelent. It's a hierarchy of different subunits. Tehát különböző összetevőknek a hierarchiájaként kell elképzelnünk. So why does Krishna say earth, water, fire, air, ether, mind, intelligence, and false ego? Tehát miért mondja Krishna az, hogy föld, levegő, éter, víz, elme, tűz, köszönöm, elme, hamis ego és intelligencia. So earth you can view as the solid state of matter. A föld az anyagnak a szilárd halmazállapota. You can take a more sophisticated view and call what Krishna says the element earth as a solid state of matter. Lehet egy kifinomultabb megfogalmazás is, de Krishna azt mondja végtére is, hogy ez az anyagnak a szilárd halmazállapota, föld. And you can say the element water represents the liquid state of matter. A víz pedig a folyékony halmazállapotot szimbolizálja. Srila Prabhupada said the fire element corresponds to electromagnetic energy. A tűz pedig az elektromágneses energiával egyezik meg. So in this way you can view the elements in this sophisticated kind of analysis. Így ezeket az alapelemeket ebben a tudományos vagy kiművelt szempontból is értékelhetjük. But the most important thing is to always remember Krishna's statement to Uddhava in the 11th canto that there are many different ways to analyze the material energy and they're all correct. De a legfontosabb az, amit Krishna Uddhavának a 11. énekben mond, hogy több módja van annak, hogy az anyagi energiát értelmezzük, és mindegyik helyes. Because various elements are contained within other elements. Mivel egy elem többféle egyéb elemet is tartalmazhat. Is that all right? Did I answer? Ez így világos? This material world is a world of names. Ez az anyagi világ a nevek világa. You can assign a name to a particular configuration of matter. Az anyag egy bizonyos konfigurációjának különböző neveket adhatunk. And you can analyze that in various ways. És aztán különböző módokon elemezhetjük ezt. And in fact, in the 26th chapter of 3rd canto, Lord Kapila describes the unfolding of elements. A harmadik ének 26. fejezetében Kapila Dév pedig elmondja a különböző, hogyan lehet kibontani ezeket az elemeket. So you can view Earth as containing the other elements also. Úgy is tekinthetjük, hogy a Föld magában foglalja a többi elemet. Ez így világos? Other questions? Más kérdés? Azt szeretném megkérdezni, hogy lehet-e olyasmiről beszélni, hogy esetleg az időnek van-e valami iránya? Tehát, hogy az anyagi világban is mindig változtat mindent az idő, és hogy ennek van-e valami olyan dolog, ami felé törekszik ez a változás vagy változtatás? Could we talk about the direction of time? That's what I was just mentioning. Éppen erről beszéltem. There are various equations of physics that are actually time reversible. Time should go in both directions, forward and backward, but in reality we see in the material world that time only goes in one direction. Hát a termodinamika, a fizikában több olyan képlet van, amely feltételezi, hogy az idő két irányba is mehet, tehát visszafordítható. Ugyanakkor, hogyha a valóságot megnézzük, akkor bizonyított, hogy mindig csak egy irányba halad az idő. So this is a topic of research in physics. Tehát ez a fizikai kutatásoknak az egyik témája. In the Vedic literatures we do not, as far as I know, have example of going back in time. A védikus irodalom, amennyire én tudom, nem tartalmaz arra példát, hogy visszafordult volna az idő. There may be such examples, but I am not aware of them.
Lehet, hogy van ilyen példa, de én nem ismerek ilyet. Examples that are clearly given are the story I told about Mars Kukudmi in the 9th canto. Az a történet, ami hasonlót ír le, az a tegnap is említett 9. fejezetben a Kukudmi Maharajnak a története, ami Brahma egy napjára van. In which time moves at very different rates for different personalities. Ami azt mutatta, hogy személyektől és helyektől függően igen más ritmus szerint mozog az idő. On different planets. Különböző bolygókon. Sokszor hallunk olyan kifejezéseket, hogy dimenzió vagy párhuzamos világok, ezzel mit kell érteni? We hear many times about dimensions and parallel worlds. What do we mean by parallel worlds? This is a very interesting subject. Nagyon érdekes téma. What I described about quantum physics yesterday, amit tegnap elmondtam a kvantumfizikáról, how if you have two photons that are born together in a certain process, amikor egy bizonyos folyamat eredményeképp két foton egyszerre megszületik, then they can go to the opposite sides of the universe. És az univerzum két ellentétes végére mennek. And if you change the state of one photon, és hogyha az egyik foton állapotát megváltoztatod, the state of the other photon immediately changes. A másik foton állapota azonnal megváltozik. In no time. Semmi perc alatt. So one way to view this is that the photons, although widely separated in three-dimensional space, are right next to each other in a higher dimensional space. Egy szempontból ezt úgy is tekinthetjük, hogy bár a háromdimenziós világban a két foton végtelen nagy távolságra van egymástól, egy magasabb szempontból közvetlenül egymás mellett vannak. That's one way to view this quantum non-locality. A kvantum non-lokalitásnak ez az egyik módja annak a megfigyelésének. Is that the two photons are right next to each other in a higher dimensional space. Tehát egy magasabb dimenziós térben ez a két foton közvetlenül egymás mellett van. Although they may be very far apart in our three-dimensional space. Ugyanakkor lehet, hogy a mi háromdimenziós világunkban igazán messze vannak egymástól. Similarly, the yogi who takes one, he reaches out from any place and immediately grabs an object and brings it into this room. Could be from another planet. Ugyanez áll fel arra az esetre, amikor egy jogi kinyújtja a kezét, és egy teljesen más bolygóról egy tárgyat hirtelen idehoz. That's called prapti-siddhi. Ezt prapti-siddhinek nevezik. And one way to view that is that the yogi is actually able to operate in a higher dimensional space. Ez azt jelenti, hogy ez a jogi képes abban, hogy egy magasabb dimenziós térben működjön. In which, when we say higher dimensional space, we mean a space where objects are closer together than in three-dimensional space. Amikor magasabb dimenziós térről beszélünk, az azt jelenti, hogy valójában a tárgyak közelebb helyezkednek el egymáshoz, mint a háromdimenziós térben. Higher dimension really means greater degree of access. A magasabb dimenzió szint azt jelenti, hogy a hozzáférhetőségnek a könnyebb volta. Greater degree of access. Tehát magasabb foka a hozzáférhetőségnek. So when you enter a higher dimensional space, the points seem closer together. Tehát a magasabb dimenziós azt jelenti, hogy ezek közelebb helyezkednek el egymáshoz. For example, in three-dimensional space, the distance between here and Budapest is what? 180 kilometers. 180 kilometers. Tehát a háromdimenziós térben például a Somogy-Vámos és Budapest távolság az mindegy 180 kilométer. And in three-dimensional space, you can't change that. That is the distance. És ez egy háromdimenziós térben nem lehet megváltoztatni, ez így is úgy is annyi. But in higher dimensional space, Budapest is 1 meter away. De egy magasabb dimenziós térben Budapest mindössze 1 méterre helyezkedik el. A yogi using prapti-siddhi could reach right now to the Budapest temple and take an apple out of the refrigerator and bring it here immediately. Egy jogi csak kinyújtja a kezét, és a budapesti templom hűtőjéből ki tud venni egy almát, és azonnal idehozza. Prabhupada tells the story when he was young, how his father used to invite various sadhus to the house. Prabhupád meséli ezt a történetet, amikor gyerek fiatal volt, és az édesapja különböző szadukat hívott magukhoz. Most of them were dubious sadhus. A többségük ilyen kétséges szadú volt. But one of them was a real bona fide yogi.
De az egyikük egy igazi hiteles jogi. And Prabhupada said he brought a pomegranate from Afghanistan. That's like 2,000 kilometers from Afghanistan to Bengal. És egy gránátalmát hozott egyszer csak a házba, ami több mint 2000 kilométerre Afganisztánból, ami több mint 2000 kilométerre van. In no time he brought it. És semmi perc alatt, egy pillanat alatt odahozta. So for that yogi, 2,000 kilometers of our three-dimensional space was just 1 meter away. Tehát ennek a joginak, ami a mi háromdimenziós világunkban 2000 kilométert jelent, neki egy karnyújtásnyira volt. And from Krishna's viewpoint, all objects are immediately accessible. Krishna szempontjából mi pedig minden egyes tárgy azonnal hozzáférhető. Krishna never has to travel anywhere. Krishnának soha nem kell sehova utazni. Because Krishna is literally everywhere simultaneously. Hiszen Krishna egy időben mindenütt jelen van. That means he simply makes himself visible in a particular location to the senses of a particular person. Ez azt jelenti, hogy egyszerűen csak láthatóvá teszi saját magát annak a bizonyos személynek az érzékei számára. But he's always everywhere. De ő mindig mindenütt jelen van. But it's not that he's divided up and uncoordinated. He is one person who is present simultaneously everywhere. Ez nem azt jelenti, hogy szétesett és koordinálatlan, hanem ugyanaz az egy személy, aki egyszerre mindenütt jelen van. So from Krishna's viewpoint, space is definitely not three-dimensional. Tehát Krishna szempontjából a tér biztos, hogy nem háromdimenziós. From Krishna's viewpoint, space is infinitely higher dimensional. Krishna szempontjából a tér végtelen szinten magas dimenziós. And he confers, you know the word confer, he gives this power to yogis according to their austerities. He gives them different degrees to higher dimensional access of space. És Krishna ezt a képességet átadja a jogiknak, az szerint, hogy milyen lemondásokat végeztek, és ők így bejuthatnak a magasabb dimenziós térbe. Yogis who perform these amazing things are not aware of the underlying mechanism behind it. A jogik, akik ezt használják, nem tudatosak azokról az elméletekről, ami mögötte van. They really don't know what translates their desire into physical reality. Nem tudják, hogy mi az, ami a vágyukat fizikai valóságá teszi. What translates their desire into physical reality? Tehát mi változtatja az ő vágyukat fizikai valóságá? They simply desire to acquire an object and they immediately get it. Egyszerűen csak az a vágyuk, hogy azt a távoli tárgyat megkapják, és abban a pillanatban ez meg is valósul. And this means that actually the yogis are not doing, the supersoul is really doing it. Ez azt jelenti, hogy ezt valójában nem is a jogik végzik, hanem a felső lélek. According to Vaishnava philosophy, the supersoul is the only doer. A Vaishnava filozófia szerint a felső lélek az egyetlen cselekvő. All the rest of us, the jiva souls, are completely helpless and dependent. Mindannyian a jiva lelkek pedig képtelenek arra, hogy bármit tegyenek. We actually cannot even move our finger without Krishna's help. Krishna segítsége nélkül még az ujjunkat sem vagyunk képesek megmozdítani. According to our Vaishnava philosophy. A mi Vaishnava filozófiánk szerint. There are many quotes from Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam confirming this. Ezt mind a Bhagavad Gita-ból, mind a Srimad Bhagavatamból számos idézet támasztja alá. And in Prayers by the Personified Vedas, Srila Prabhupada describes. Srila Prabhupada is leírja ezt He says, the hands and legs are acting and moving according to the direction of the supersoul. A kezek és a lábak a felső lélek utasítása alapján dolgoznak. And if without the supersoul sanction, the hands cannot even move. A felső lélek utasítása nélkül a kezet meg sem bírjuk mozdítani. So aside from the spectacular exhibitions of power put on by the yogis, even every ordinary action is an action of Krishna's mystic power. Tehát, hogyha nem csak a jogiknak ezeket a csodálatos képességeit tekintjük, de minden egyes mindennapi cselekvés is Krishnának a között energiájának köszönhető. In the third canto, Kardama Muni, after long austerities, created a flying city in the sky. A harmadik énekben Kardama Muni például a lemondásának eredményeként egy repülő város teremtett az égen. But he knew that he didn't really create it. He simply desired and he was surprised when it actually appeared. De tudta, hogy nem ő teremtette, ő csak vágyott rá, és valójában meg is lepődött, amikor megvalósult. So the interface that translates our desires, the jiva soul's desires, into physical reality is actually the super soul.
Tehát az a közvetítő, ami a dzsívának a vágyát, fizikai valóságát teszi, az valójában a felső lélek. So this is a little bit of insight. Did that answer your question? All right. Tehát ez megválaszolta a kérdésedet? But she'd like to know more about the parallel world. She read that, for example, we are here, but at the same place there can be another world as well. There is another world, or other worlds, according to this higher dimensional understanding. Vannak itt más világok is, ez szerint a magas dimenziós megértés szerint. For example, when Madhavendra went 1000 years ago to Badarik Ashram to present his Bhagavad Gita commentary to Vyasadeva, amikor 1000 évvel ezelőtt Madhavendra elment Badarika Ashramba, hogy Vyasadévnak bemutassa a saját Bhagavatam magyarázatait, Madhavendra was actually able to see Vyasadeva there in Badarik Ashram. Madhavendra képes volt arra, hogy Vyasadévat lássa a Badarika Ashramban. But if you go there today, you only see snow and ice. De ha te most odamész, akkor csak havat és jeget fogsz látni. Unless you're spiritually very advanced. Ha csak nem vagy nagyon fejlett lelki szempontból. See, the higher personalities like demigods, they control the senses of the lower personalities, such as human beings. Meg kell értenünk, hogy a magasabb szintű lények, például a felső, a félistenek uralják, irányítják az alacsonyabb szinten levő lényeknek az érzékeit. So if the demigods don't want you to see something, you just won't be able to see it. Ha a felsőleg nem akarja, hogyha a félistenek nem akarják, hogy valamit láss, akkor egyszerűen nem fogod látni. You can be walking, like in the summertime, many pilgrims take the journey up to Badarik Ashram in the summer. Például nyáron nagyon sok zarándok elmegy Badarika Ashramba. And they go there, they go, you know, up, and they're walking through the Himalayas, and they could be walking right through Vyasadeva, right through the region where he's existing, but they would not interact with him because he's existing in a higher dimensional world. És hogy mennek végig a Himaláján, lehet, hogy még magán Vyasadéván is átsétálnak, anélkül, hogy észrevennék, de az érzékszerveik nem alkalmasak arra, hogy érzékeljék őt. And in fact, all locations are like that, even here, everywhere, all of the material world. És az igazság, hogy minden hely, minden egyes lokáció az anyagi világban ugyanilyen. Is that all right? Ez világos? See, the way you view the material energy depends on the kind of senses that you have. Tehát ezt meg kell értenünk, hogy ahogy az anyagi világot látjuk, az attól függ, hogy milyen érzékszervekkel rendelkezünk. Human beings are equipped with three-dimensional senses which fool them into thinking that reality is only three-dimensional. Mivel az embereknek háromdimenziósak az érzékszerveik, ezért meg vagyunk győződve, hogy az anyagi világ is háromdimenziós. But residents of higher planets, the demigods, they see space in a very different way. De ugyanakkor a magasabb bolygórendszerek lakói, a félistenek máshogy látják az anyagi világot. So the way you see space is a creation of the particular kinds of senses that you have. Tehát a tér, ahogy azt látjuk, az az érzékszerveink, a ránk jellemző érzékszerveknek a teremtménye. There's actually a hierarchy of demigods, in fact, some on higher levels than others. És az az igazság, hogy még a félisteneken belül is egy hierarchiát figyelhetünk meg. Van, aki feljebb, van, aki lejjebb helyezkedik el. In the 6th canto, when Indra offended Brihaspati, his spiritual master, a 6. énekben, amikor Indra megsérti lelki tanítómesterét Brihaspati just disappeared. Brihaspati csak eltűnik. And then Indra was looking all around but couldn't find him. És Indra mindenütt keresi, de nem képes megtalálni. So Brihaspati had the power to enter a parallel world or higher dimensional space. Tehát Brihaspatinak megvolt az a képessége, hogy egy ilyen párhuzamos világba, vagy egy magasabb dimenzióba jusson, that the lower demigods had no access to. Ahova a félistenek királya nem tudott bejutni. Similarly, Indra could appear right in front of us now and disappear. He can enter spaces, regions of space that we have no access to. Ugyanezt történt meg, Indra is egyszer csak így hirtelen megjelenhet előttünk, majd eltűnik, mivel olyan dimenziókba tud jutni, amire képtelenek vagyunk. There are many pastimes in the Bhagavatam where Indra comes somewhere and does something, then disappears. Számos olyan keftelést olvashatunk a Bhagavatamban, amikor Indra egyszer csak valahol megjelenik, aztán eltűnik. By austerity, you have greater power of access to higher dimensional regions. Lemondásoknak köszönhetően könnyebben bejuthatunk magasabb dimenziókba. Is that all right? Ez világos? A
is sometimes described as being within the earth, within caves in the earth, below the earth's surface. That's an interesting idea. I've never seen that in Prabhupada's books. I've heard the idea. There is this mysteries of the sacred universe, you know? Yeah. And then in this one I have seen on this CD-ROM. Sadhguru Guru's book? Yeah. Is described there. Yeah. That would make sense in terms of a higher dimensional view of reality. Tehát a kérdés arra vonatkozott, hogy melyik szvarga a bolygórendszer a Föld kérgében helyezkedik el, és egy igaz emel Sadhguru Prabhunak egy könyve és egy CD-romjában ez látható. És a válasz az volt, hogy ez elképzelhető szintén ebből a magasabb dimenziós szempontból. Because in the fifth canto description, of course, there are there's Atala, Rasatala, Vitala, Sutala, there's a whole set of Bila Svarga planets, but there are separate planets way below the Earth, the plane of Bhumandala, the disk of Bhumandala. Tehát az 5. ének, amikor leírja a különböző bolygórendszereket, akkor több olyan bolygórendszer is van, ami a Föld szintje alatt helyezkedik el, Bhumandala alatt. These are separate planets. Atala, Rasatala, Vitala, Sutala, Talatala are actually separate planets in the fifth canto description. Az 5. ének leírja ezeket a különálló bolygókat, Atala, Vitala, Sutala, Talatala és a többieket. And they're existing millions of miles through space, separated from the Earth, which is the disk or plane of Bhumandala. És több millió mérfölddel a Bhumandala lemeze alatt helyezkednek el ezek a bolygók. The fifth canto in general appears to be a description of higher dimensional space as seen by demigods. Az 5. ének lényegében a magasabb dimenziós űr teret írja le úgy, ahogy azt a félistenek látják. Within the Vedic tradition there have always been two radically different astronomical systems. A védikus rendszerben mindig is két radikálisan különböző csillagrendszer volt. One is the fifth canto of Bhagavatam and other Puranas, the Puranic description. Az egyik az, amit az 5. énekben is találhatunk, és ez lényegében minden Puránában megegyezik, ezt puránikus leírásnak nevezik. Which features the huge disk of Bhumandala, a plane of matter that's billions of miles across, the size of our solar system. Ez szerint egy több milliárd széles lemez, a Bhumandala lemez az, ami az univerzumban található, és ez a Földnek felel meg. With ring-shaped islands and oceans. Ebben gyűrű alakú szigetek és óceánok találhatók. But if you look out, you don't see those things at all. De hogyha kinéztek, akkor ezeket a dolgokat egyáltalán nem látjátok. Well, if you look, what way we study the world with using our three-dimensional senses, the Earth is round. Tehát, hogyha a Földet a saját háromdimenziós érzékeinkkel vizsgáljuk, akkor egy gömböt találhatunk. Prabhupada flew around the planet many times, and I've also flown to Australia, so anyone nowadays for a few $100 can verify that the Earth is round. Prabhupada több alkalommal körbe repült a Földet, én magam is többször repültem, és hogyha elmegyünk Ausztráliába, vagy bárki most már néhány dollárért ellenőrizhető, hogy a Föld valóban gömbölyű. So what to do? There's two radically different views of the universe. Tehát akkor mit tehetünk az univerzum két ennyire egymástól eltérő leírásával? We do not see the features described in the fifth canto. Tehát nem tapasztaljuk azokat a jelenségeket, amit az 5. ének leír. So how to understand? Akkor hogy kell ezt értenünk? Well, the Vedic, they simultaneously within the Vedas they have another astronomical system that is the same as Western astronomy. Valójában a Védákban van egy másik bolygórendszer, vagy asztronómiai leírás, ami hasonlít ugyanaz, mint a miénk. Represented by the Surya Siddhanta, Siddhanta Shromani and other astronomical Siddhantas. Ezt a Surya Siddhanta, a Surya Siddhamani és más ilyen asztronómiai leírásokban találhatjuk. The Surya Siddhanta describes the Earth as a round globe, the same as modern Western science describes the Earth. A Surya Siddhanta épp úgy egy gömbnek írja le a Földet, mint ahogy a modern tudomány. And describes the moon as a globe. És azt írja, hogy a hold is egy gömb. When I say globe, is that okay? That word globe, like a round sphere. And the Surya Siddhanta gives the same distance between the Earth globe and the moon globe as modern Western astronomers say.
És a Surya Siddhanta ugyanazt a távolságot adja meg a Föld és a hold távolságára, amit a modern tudomány. In fact, this is very interesting because the Surya Siddhanta was written before modern telescopes were used. Ez nagyon érdekes, hiszen a Surya Siddhantát azelőtt írták, mielőtt feltalálták volna a teleszkópot. So this is evidence that ancient Vedic astronomy was far ahead of modern Western astronomy. Ez fényes bizonyítéka annak, hogy a védikus asztronómia az sokkal fejlettebb volt, mint a mai nyugati csillagászat. But the point is, within the Vedic worldview, there are always two radically different astronomical descriptions. De a lényeg az, hogy a védikus rendszerben mindig két egymástól radikálisan eltérő asztronómiai rendszer leírását találjuk. The Surya Siddhanta was used for practical astronomical and astrological calculations. A Surya Siddhantát gyakorlati csillagászati leírásokhoz használták. Like if you want to know when ekadasis are. Például, hogyha szeretnétek tudni, hogy mikor lesznek az ekadaszik, or eclipses, vagy pedig a holdfogyatkozások, napfogyatkozások. When you want to figure out where Venus or Mars is going to be. Hogy hol lesz pontosan a Vénusz vagy a Mars, or the moon, vagy a hold. You use the Surya Siddhanta or Siddhanta Shiromani. Akkor a Surya Siddhantát vagy a Siddhanta Shiromanit használjuk. It's not clear how you would use the fifth canto because that seems to be a very different description. Nem világos, hogy az ötödik éneket hogy használhatjuk, hiszen az úgy tűnik, hogy teljesen más leírást ad. Is that all right? Ez érthető? And Sadhguru Puri explains this, that there have always been these two systems because one is from the viewpoint of the demigods, yogis and advanced persons with higher senses, and the other is for earthlings who use normal three-dimensional senses. Sadhguru Prabhu úgy magyarázza ezt, hogy mindig is megvolt ez a két egymástól eltérő leírás. Az egyik a puránikus, ami a félistenek, jogik és megvalósított személyek érzékei alapján írja le a világegyet, a másik pedig, ami a Földön élők, a földi lények szempontjából. There may be other ways to describe reality. Lehet, hogy más módon is le lehet írni a valóságot. Recently I've heard Dandavir Maharaj is challenging some of Sadhgur's descriptions that I just gave. Dandavir Maharaj. Most hallottam, hogy Dandavir Maharaj megkérdőjelezi azokat a leírásokat, amit Sadhguru Prabhu adott. And Dandavir Maharaj has released a new book. És egy új könyvet adott ki. So this, you may, if you're really interested in the subject, you can study that and Sadhguru's books and try to fit everything together. Ha tényleg érdekel, akkor megnézhetitek az ő könyvét, illetve Sadhguru Prabhu könyvét, és összehasonlíthatjátok, hogy mik az eltérések. Like everything else in the material energy, it's not simple. Mint minden más az anyagi világban, ez sem egyszerű. To do it properly, you'd have to do quite a research project. Hogyha megfelelően akartok eljárni, akkor egy egész kutatási tervet kell megvalósítani. There are further complications by various purports in Chaitanya Charitamrita. Ez tovább bonyolítja, hogyha a Chaitanya Charitamrita különböző magyarázatait is bevonjuk. Such as Madhya Lila chapter 21. Például a Madhya Lila 21. fejezetében. In which, as I recall, it's text 84. Ez a 84-es vers. Very different distance figures are given for the diameter of the universe. Az univerzum átmérőjének két igen eltérő adatot adnak meg. One is the familiar 4 billion mile diameter of the internal portion of the universe we read about in the fifth canto. Az egyik a már ismert 4 milliós adat, amit az 5. énekben is olvashatunk. And the other is a figure that is millions of times greater than that. És van egy másik adat, ami több milliószor nagyobb távolságot ad meg. So Sadhguru describes this as that larger distance figure is a figure as seen by persons who have lesser dimensionality, and the shorter distance is by demigods who can see space in a higher dimensional way. Sadhguru ezt úgy magyarázza, hogy a jóval nagyobb távolság az olyan személyek szempontjából mutatja be, akiknek kevesebb dimenziójuk van, míg a kisebb távolság pedig a félistenek szempontjából. And in fact, in that chapter, largely the chapter 21, different Brahmas come from different universes to visit Krishna in Dwarka. Ez a 21. fejezet, amikor különböző brahmák, különböző univerzumokból jönnek, hogy meglátogassák Krishnát Dvárakában. You read this chapter, Madhya 21? Olvastátok ezt a fejezetet, 21. There are some radical things are described. Igazán radikális dolgokat írnak itt le. Because some of the Brahmas who came to visit
Krishna had 10 million heads. Mivel van olyan Brahma, aki jön, hogy Krishnát meglátogassa, és 10 millió feje van. Some had 20 heads, some had 100, 1,000, millions of heads. Some of them had millions of heads. Van amelyiknek 20 feje van, van amelyiknek 100, van amelyiknek 1000, de van amelyiknek több millió. So Sadhguru points out that you cannot fit millions of heads on one neck in three-dimensional space. Sadhguru Prabhunak az a pontja, hogy egy háromdimenziós térben egyetlen nyakra nem lehet több millió fejet helyezni. And we are strongly recommended by the previous acharyas to take Shastric statements as literal truth. És ugyanakkor a sásztrikus tudás nekünk az ácsárjáink utasításai alapján szó szerint igaznak kell tekintenünk. As serious devotees, we do not have the option to say that this is mythology. Tehát komoly bakták nem mondhatjuk azt, hogy ez biztos csak mítosz. That's considered a maha aparad. Ez maha aparádot jelentene. To call a Shastric statement an exaggeration is a great offense. Hogyha túlzásnak tekintjük a sásztrikus kijelentést, az egy nagyon súlyos sértés. But someone say, come on, do you really believe that some of the Brahmas had 10 million heads? De akkor valaki azt mondja, hogy na nézd már, de tényleg elhiszed, hogy volt olyan Brahma, akinek 10 millió feje volt? Do you really believe that? Tényleg elhiszed? Well, if you take the view that space is only three-dimensional, it is hard to understand how that could work. Ha elfogadod azt, hogy a tér háromdimenziós, akkor valóban nehéz elképzelni egy ilyet. And there are many other examples of this. És erre több ilyen példát is fel lehetne hozni. Ban Asura is said to have 1,000 arms. Mondják, hogy volt olyan Asura, akinek 1000 karja volt. Ravana is said to have 10 heads. Rávanáról mondják 10 feje volt. The personal bodyguards of Maharaj Ugrasena, not the army, just the bodyguards, are listed as being 9 quadrillion. Maharaj Ugrasena Maharaj testőrei, nem is a hadserege, csak a testőrei, az 9 quadrillion. Quadrillió volt, tehát több milliárdnak a milliárd. Much more than a milliard. A milliard is a billion. A billion? Yes. Quadrillió. It would be thousands of milliards. Tehát milliárdok ezerei. Több ezerszer milliárd. And that's just the personal bodyguards. És ők csak a személyes testőrök voltak. What about the rest of the army? Akkor milyen lehetett az egész hadsereg? And they're all supposed to fit in Dwarka. És úgy tűnik, hogy mindegyik Dwarkában állomásozott. 9 quadrillion. You can do calculation. If you take the whole surface of the earth, including all oceans, hogyha a Föld egész alapterületét veszünk, beleszámítva az óceánok, felületét veszünk óceánokkal együtt, you divide it into square meters, és négyzetméterekre osztjuk, there are about 9 quadrillion square meters covering the whole surface area of the earth. A Föld felülete körülbelül 9 kvadrillió. That means that each of the bodyguards would only have had enough room to stand on 1 square meter, including all the oceans. They'd have to be standing on the water. Ez azt jelenti, hogy ha még a vízen is állnának ezek a magántestőrök, akkor is az egész Földet beborítanák, és mindegyiknek csak 1 négyzetméter áll a rendelkezésére. But 10th canto of Bhagavatam says they were all residing within one city, Dwarka. De ugyanakkor a Bhagavatam 10. éneke kijelenti, hogy ők egyetlen városban, Dvárakában voltak. Another horrible example másik szörnyű példa is the dowry given by Maharaj Nagnajit to Krishna after Krishna conquered his 7 bulls. Ez a Nagnajit Maharajnak a leírása, miután Krishna elfoglalta az ő 7 gömbjét. The dowry consisted, he gave, I try to remember the numbers, probably everyone has seen this, 90 million horses and 100 times more chariots than horses and 100 times more men, servants than that. So it comes up to many trillions of servants were given. So where are they going to all fit? Tehát, hogyha megnézzük azt a hadizsákmányt, amit Krishna szerzett, akkor a 90 000 elefánttal indul, és hogyha ezt az újat, a szolgák számáig eljutunk, ami mindegyik valaminek a többszöröse volt, akkor több trilliárdnyi szolga jön ki. For this reason, Sadhguru says that the Vedic worldview is inherently higher dimensional. Ezért mondja Sadhguru Prabhu, hogy a védikus világkép az mindenképpen többdimenziós. Inherently. Óhatatlanul. The word higher dimensional is not used explicitly.
You won't find that word in Prabhupada's books, higher dimensional. That does not exist in Prabhupada's books. A több dimenziót azt nem fogjuk megtalálni Prabhupád fordításaiban, ezt a szót ő nem használja. But these examples I gave means that the Vedic literatures are implicitly, they imply that space must be higher dimensional, otherwise you have no way to understand it. De az implicit kifejezés az azt jelenti, hogy mindenképp így kell, hogy legyen, egyébként ezek a dolgok elképzelhetetlenek. When we say higher dimensional, we can also use the word parallel worlds that this Mataji likes to use. Parallel worlds, same thing. Ha gondoljátok, azt is használhatjuk, hogy párhuzamos világok az, amit erre a jelenségre, az, amit ez a Mataji említett. Parallel worlds is the same as higher dimensional regions. A párhuzamos világok ugyanazt a jelenséget írják le, mint a magasabb dimenziós régiók. In fact, the yogis, for coming to Kumbh Mela, they dip in the Himalayas. In the Himalayas, they dip in the Ganga, and they come out immediately at the Triveni during Kumbh Mela. They don't have to travel the intervening space. They just dip in the Ganga where it starts at the Himalayas, and they come out immediately 1,000 kilometers away down in Allahabad, Prayag, for the Kumbh Mela. Tehát például a Kumbh Mela Fesztivál alkalmával a jogiknak nem kell felmenni a forráshoz, hanem ott a Gangát ugyanúgy 1000 méterrel arrébb is ugyanúgy meg tudják érinteni. So they have the ability to move in parallel worlds, apparently. Tehát ők is ilyenkor úgy mondhatjuk, hogy egyszerre párhuzamos világokban mozognak. Is that okay for everyone? Ez mindenki számára világos? When Sadhguru told me a funny story, he said when the 5th canto came out in the middle 70s, many devotees blooped. You know the word bloop? A Sadhguru Prabhu mondott egy érdekes történetet, vagy mulatságos történetet, hogy amikor a 70-es évek közepén az 5. ének kijött, akkor rengeteg bakta kiakadt. Too many far out things were going on. Mondták, hogy túl sok ilyen furcsaságról van itt szó. These devotees were thinking the Bhagavatam is unbelievable. Ezek a bakták azt mondták, hogy a Bhagavatam az elképzelhetetlen. That the Bhagavatam's view is too strange. A benne leírt történetek túl furcsák, idegenek. But according to modern quantum physics and relativity, reality is strange. Not just the Bhagavatam, physical reality is strange. De ugyanakkor a mai kvantumfizika szerint a maga a valóság is igen furcsa és idegen, nem csak a Bhagavatam szerint, hanem ez a kvantumfizika szerint is. And it's very unfortunate that these devotees didn't realize that physicists themselves, mundane, materialistic scientists are describing very far out things within matter itself. Tehát kár, hogy ezek a bakták nem tudták, hogy mai mindennapi fizikusok ugyanezeket a furcsaságokat írják le. So when you read a statement in Srimad Bhagavatam that you think is unbelievable, tehát hogyha olvastok valamit a Bhagavatamban, amire azt gondoljátok, hogy ez lehetetlen, if you study modern physics very carefully, you'll find they're the same kinds of far out things. Akkor csak tanulmányozzátok kicsit a modern fizikát, és ugyanezekkel a furcsa, elképzelhetetlen dolgokkal fogtok találkozni. So therefore we should not freak out, as we say in English. Ezért csak ne ijedjünk meg, vagy ne rettenjünk meg, ahogy mondjuk. You know what I mean by freak out? You go, I can't believe it. You know, it creates like akkor is sikítunk, hogy hát ez hihetetlen, ez marhaság. You lose your faith. Elveszted a hitedet. That you should not do, because Bhagavatam is the highest source of knowledge. Ezt semmi esetre se tegyük, hiszen a Bhagavatam a tudás legfelsőbb forrása. And if you study modern physics carefully, you'll see that the Bhagavatam is actually the highest form of knowledge. És hogyha a modern fizikát behatóan tanulmányozzátok, akkor megbizonyosodhatok róla, hogy a Bhagavatam a legmagasabb szintű tudás. Physics has been moving step by step closer to the worldview of Srimad Bhagavatam. A fizika lépésről lépésre eljut a Srimad Bhagavatam által bemutatott tudáshoz. So we should have faith in Bhagavatam as the highest form of knowledge. Tehát mindenképp hitünk kell, hogy legyen abban, hogy a Bhagavatam a legmagasabb szintű tudás. Are there any other questions? Valami más kérdés? Are there any other interesting things which have happened in this book of reincarnation you told us yesterday? You mean Ian Stevenson's books? Yeah. Oh, there's all kinds of far out cases. Could you tell maybe one or two? Yeah, if this is of interest to everyone.
A kérdés arra vonatkozott, hogy tudnám még érdekes történeteket mesélni Stevenson reinkarnációra vonatkozó kérdésekről, és a válasz az, hogy ha mindenkit érdekel, akkor szívesen mesél még ilyen történeteket. Is everyone interested in this? Érdekel valakit ezek a történetek? Okay, but you already know all this stuff because it's in that. You read that in the file. De szerintem már ismered ezt a történetet, olvastad a könyvet. And I was afraid, Ishvara Krishna, you had other questions like on biology. Some things you said you had many questions on. És Ishvara Krishna pedig mondta, hogy neki több biológiai kérdése is van. So which should we do? Tehát melyiket kéne, hogy tegyük, mit csináljunk? Also, we're meeting tonight at 7 o'clock, actually. I wanted to tell everyone. Szeretném mindenkinek mondani, hogy ma 7-kor találkozunk. Yeah, at the bell tower right here. Itt a haranglámnál este 7-kor, hogyha valakinek van kérdése, akkor találkozhat Madhavendra Puri Prabhuval. Because then we won't interfere with other seminars. Hát nem szeretnénk, hogyha zavarnánk a többi szemináriumot. So if you have other questions, we can meet at 7 o'clock. Tehát, hogyha olyan kérdésetek van, amire most nem kerül sor, akkor 7-kor találkozunk. So how much time do we have left now? Mennyi időnk van még? 12 minutes. 12 minutes. Should we deal with biology questions or should we tell some reincarnation? Tehát akkor biológia, vagy pedig a reinkarnáció? We also have tomorrow, right? One more day? Yes. So we have tonight and tomorrow also. Tehát van a ma este és a holnapi lecke. Okay, who wants to hear biology? Okay, ki szeretné a biológiát? It seems like there's many people who want to hear about biologia as reincarnation. Úgy tűnik, hogy ugyanannyi szeretne a biológiát, mint a reinkarnációt. So what should we do? Akkor mit csináljunk? 12 percben belefér egy reinkarnációval kapcsolatos történet, és holnap meg beszéljünk részletesen a biológiát. That was the suggestion that for 12 minutes we have it's enough for one story about reincarnation and tomorrow we can talk about biology. Okay, does everyone like that idea? Hát mindenkinek tetszett ez, hogy most reinkarnáció és holnap biológia? So in this file I wrote on my website, I described a case of Shaktipal Sharma. Az weboldalamon leírok Shaktipal Sharmának a történetét. He was born in August of 1956 in Delhi. 1956. augusztusában született Delhiben. And he was born in a low caste family called the Guptas. A Gupták, egy nagyon alacsony kasztban, a Gupták között született. And his parents gave him the name Gopal, so he was called Gopal Gupta in this life. A keresztneve pedig Gopal volt, ezért a teljes neve az Gopal Gupta volt. But when he was young, he was complaining. He said, "How can you tolerate such a poor house?" De amikor szegény volt, akkor mindig lázadozott, hogy lehet elviselni egy ilyen szegény házat. None of the other children made any deviant statements. Egyetlen más gyerek sem volt ilyen lázadó, mint ő. Just he was complaining about the poor conditions in the house. Állandóan panaszkodt, hogy milyen szegény a lakás. Which is quite unusual. Generally, young children accept whatever conditions. They just think that's how it is. Ez elég meglepő, hiszen általában a gyerekek elfogadják azt, amit kapnak. One day, Gopal's parents asked him to take away a cup. There were some visitors and they had some cups. So Gopal's parents asked him to take the cups away from the table. Egy nap, amikor a Gopál szüleinek látogatói voltak, akkor megkérték a szülők, hogy egy poharat vigyen el az asztalról. And Gopal was only a few years old at this time. Gopál még nagyon kicsi volt, néhány éves. But he became very angry. Nagyon dühös lett. He said, "I am a rich man. Mondta, hogy én egy gazdag ember vagyok. I have many servants to do this kind of work. Rengeteg szolgám van, hogy az ilyen munkát megcsinálják. How dare you ask me to take away cups from a table?" Hogyan mertek engem kérni arra, hogy elvigyem a poharakat az asztalról? So the parents were very surprised. What other family do you have? They were quite amazed. Tehát a szülők persze nagyon meglepődtek, hogy mi került a családba. So then he began to describe his life as a very rich man. És aztán elkezdte leírni az életét, amikor nagyon gazdag volt. He said he owned a company called Sukh Sancharak. Elmondta, hogy a Sukh Sancharak nevű vállalatnak volt az igazgatója. That sold medicines. Ami gyógyszereket árult. And it was situated in Mathura. És Mathurában volt a központja. Interestingly enough. Elég érdekes, nem? And he gave various details about his house and his family.
különböző részleteket leírta a házát, a családját. Now the power of this is Professor Ian Stevenson's research, is he gets lots of details. Ian Stevenson professzor munkában az érdekes, hogy rengeteg részletet ad. Details separate faction from fiction. Separate fact from fiction. A valóságot a fikciótól a részletek választják el. So the little boy Gopal, he and his parents had never been to Mathura. A Gopal, a kisfiú és a szülei sosem jártak Mathurában. It's about 160 kilometers from Delhi, where the part of Delhi they were living, to Mathura. Vrindavan is about 160 kilometers. Delhinek az a városrésze, ahol ők laktak, körülbelül 160 kilométerre van Mathurától. No one in the whole family, the parents, none of the kids, no one had ever been there. A család egyetlen tagja, sem a gyerekek, sem a szülők sosem jártak Mathurában. So the father was very surprised. Az apa nagyon meglepődött. And Gopal kept talking about all these things. És Gopal folyamatosan mindig ezekről beszélt. So in 1964, the father decided to go to Mathura to check out and see if these were actually true. 1964-ben az apa végül úgy döntött, hogy elmegy maga Mathurába, hogy megnézze, vajon igaz, amit a fia beszél. And when he went there, he found there was a Sukh Sanchar company, and all the details were correct that his son had been speaking. És ott látta, hogy van egy ilyen, valójában egy Sukh Sanchar vállalat, és mindaz a részlet, amiről a fia beszélt, az valós volt. So he looked up the Sharma family that owned the Sukh Sanchar company. És megnézte a Sanchar családot, ami a Sukh Sanchar vállalatnak a tulajdonosa volt. And he began to describe these things, and they were saying they were amazed at how accurate the details were. És aztán csodálkozva látta, vagy ők csodálkoztak, hogy milyen igaz részleteket tudott. So what they did is they sent a representative, Vishwapal Sharma, the older brother of Shaktipal Sharma, drove from Mathura to Delhi in order to interview Gopal. Shaktipal Sharma bátyja elment Delhibe, hogy elbeszélgessen a kis Gopállal. Vishwapal Sharma. Vishwapal Sharma Who is the older brother of Shaktipal Sharma. Shaktipal Sharmának a bátyja. And Shaktipal Sharma was the person that Gopal Gupta claimed he was in his previous life. Ugyanis Gopal Gupta azt mondta, hogy ő előző életekben Shaktipal Sharma volt. So the little boy is Gopal Gupta. Ez a kisfiút Gopal Guptának hívják. The man he claimed to be in his previous life was Shaktipal Sharma. Shaktipal Sharma volt annak a férfinek a neve, akit ő előző életében magának vallott. The older brother of Shaktipal Sharma was Vishwapal Sharma. Shaktipal Sharmának a bátyja pedig Vishwapal Sharma. So Vishwapal Sharma came to interview Gopal. Vishwapal Sharma jött, hogy elbeszélgessen Gopállal. And Gopal amazed him by various identifications. És elkápráztatta Gopal, amikor különböző adatokat adott neki. And then they took Gopal to Mathura for the first time. És akkor először Gopált elvitték Mathurába. First time he had ever come to Mathura in this life. Ez volt az első alkalom, amikor abban az életében Mathurában járt. He was able to lead the way through the streets. Képes volt arra, hogy megtalálja az utat az utcákon. Of Mathura utcáin. To the Sukh Sanchar company and to the house of Shaktipal Sharma. A Shaktipal Sharma házához, illetve a Sukh Shaktipal vállalathoz is eltalált magától. And at the Sukh Sanchar company, he was able to describe amazing things. És a Sukh Sanchar vállalatnál egy csodálatos dolgot tudott elmondani. He said, in my previous life, my younger brother Brijendra Pal Sharma shot and killed me with a gun. Azt mondta, hogy az előző életemben the younger brother Brijendra Pal. Brijendra Pal, az öcsém, egy pisztollyal lelőtt. So there were three brothers, Brijendra Pal, Shakti Pal and Vishwapal Sharma. Three Sharma brothers who owned the company. Tehát ez a családban 3 fiú testvér volt, Brijendra, Shakti Pal és Vishwapal. So Gopal told the whole story correctly, in fact. Gopal is az egész történetet helyesen, hibátlanul elmondta. And then he pointed out the location where he was standing when he was shot and killed by Brijendra Pal. És aztán megmutatta azt a helyet, ahol Brijendra Pal belelőtt, és ahol ő akkor állt, és ahogy a golyó belehatolt a testébe. And he pointed out the location where Brijendra Pal was standing when he fired the gun. És azt a helyet is megmutatta, ahol Brijendra Pal állt,
amikor rálőtt a pisztolya. This was all in the Sukh Santrak Company office. És mindez a Sukh Santrak vállalat irodájában volt. Now this is very interesting actually. Nagyon érdekes. Because using very clever logic you could figure out where Shaktipal Sharma was standing. Mivel egy nagyon okos logikával ki lehetett találni, hogy Shaktipal Sharma hol állt. Because part of the floor was taken up because Shaktipal Sharma, after he was shot, he bled to death. A lot of blood came out, and so the police took away the tiles to remove them for analysis of the blood. Mivel a rendőrség a gyilkosság után a padlóborító köveket részben felszedte, ahol túl sok vérnyom volt. Tehát azt kicserélték. So if you were a clever observer, you would notice that there were new tiles in that place. They were different from the rest of the floor. Tehát ha okos megfigyelő vagy, akkor észreveszed, hogy ott más padlóburkoló kövek voltak, mint a helység többi részében. So the skeptics will say, aha! Tehát a szkeptikusok azt mondanák, hogy na ez az. Obviously, he was just a close observer. Tehát ő csak egy jó megfigyelő volt. Because you can see the tiles are slightly newer in one place. De csak látod, hogy azok a kövek, padlókövek egyszerűen csak kicsit újabbak, mint a többi. But what about the position of Brajendra? De akkor mi van Brajendra helyzetével? You would not be able to know where he would have stood. Nem tudnád megállapítani, hogy ő hol kellett, hogy álljon. Shaktipal Sharma was shot and killed in 1948. Shaktipal Sharmát 47-ben lőtték le. 1948. 1947-ben. And this incident took place in 1965, which was the first visit of Gopal to Mathura. Amiről most beszélünk, az pedig már 65-ben történt, amikor Gopált elvitték Mathurába. So he correctly pointed out the place Brajendra was standing. És ő pedig pontosan és helyesen megmutatta, hogy Brajendra hol állt. And here's something even better. És itt még valami még jobb. While Gopal was pointing out the places, amíg Gopál mutogatta a helyeket, there were 5 or 6 members of the Sharma family who actually knew where the position that Brajendra was standing and Shaktipal was standing. 5 vagy 6 családtag is ott volt, akik valójában tudták, hogy hol állt a két fivére, Brajendra és Shaktipal. They knew the exact locations. Pontosan tudták, hogy hol álltak. And when Brajendra started pointing out, they said, no, you got it wrong, it was over there. They tried to force him, they used psychological manipulation to force him to say that it was somewhere else. Amikor próbálta megmutatni, hogy hol áll Brajendra, akkor a családtagok elkezdték rossz irányba, pszichológilag nyomták, hogy egy rossz helyet mutasson meg. The skeptics would say that they would give leading cues by looking at the correct location, which would allow a very intelligent person to be able to figure it out. A szkeptikusok persze erre azt mondanák, hogy miközben félre próbálták vezetni, ugyanakkor a jó helyre kacsingattak, vagy arra terelődött a tekintetük, és ezzel mindegy ráirányították, hogy hol volt a valós hely. You know what I mean by leading cues? Subtle body language. Tehát a testnyelvük abba az irányba, tehát valójában elárulta volna őket a testnyelv. You know, psychologists talk about body language. A pszichológusoknak van ez a kifejezés, hogy testnyelv. Like if everyone in a room, you can do psychological experiments. If you have 20 people in a room, tehát lehet ilyen pszichológiai kísérletet végezni, hogyha mondjuk 20 ember van a szobában, and one new person walks in, és egy 21. besétál, and if all these 20 people, they keep looking over at one place in the room, ha mind a 20 mindig egy helyre néz, they all keep looking, you know, every few seconds everyone is looking over, you know, at a particular spot. Hogyha másodpercekig mindenki ugyanarra bizonyos pontra néz, so the new person who walks in, he will also begin looking. He'll think, oh, something important is happening there. Az az új ember is, aki bejön, biztos, hogy oda fog nézni, hiszen gondolja, hogy itt valami fontos dolog történt. So the skeptics would say that the family of the Sharma family gave subconscious or even conscious psychological cues which allowed Gopal to correctly identify the locations. Tehát a szkeptikusok azt mondanák, hogy a Sharma család tagjai tudattalan, vagy talán még tudatos, hamis jeleket adtak a kisfiúnak, hogy félrevezessék. But in this case, the Sharma family did the opposite. De ebben az esetben a Sharma család pont az ellenkezőjét tette. What they did is they deliberately tried to mislead him. They all looked at the wrong place. They had a plan to test him. Egy külön tervük volt arra, hogy leteszteljék a kisfiút, tehát rossz irányokba mutogattak.
They had a plan to test Gopal. Volt egy kidolgozott tervük, hogy hogyan teszteljék le Gopált. So they all gave misleading, deliberate psychological cues. Tehát szánt szándékkal félrevezető pszichológiai jeleket adtak. Which are especially intimidating when adults do this to a child. És aztán ez különösen zavarba ejtő, amikor felnőttek csinálják ezt egy kisgyerekkel. So Gopal said, I was standing here and Brajendra was there. Gopál pedig csak azt mondta, hogy én itt álltam, Rajendra Pál pedig ott. And the Sharma said, you got it wrong. A sarmáik pedig mondták, hogy tévedsz. You're completely wrong. Teljesen tévedsz. But he said, no, he wouldn't change. He said, no, I know that they were there. Mondta, hogy nem, én tudom, hogy ott voltunk. And the Sharma said, no, you're a fool, you got it wrong. És mondták, hogy a sarmáik mondták, hogy nem, hülye vagy, biztos, hogy nem ott voltál. And he said, I know that they were there. És akkor mondta, nem, tudom, hogy ott voltak. And then they admitted, yes, you're right, that was the real location. És akkor mondták, hogy igazad van, az volt a valós hely. So you see, the skeptics will use all kinds of these kinds of arguments to minimize the value of Stevenson's reports. Hát látjátok, a szkeptikusok minden ilyen véleményt fel fognak hozni, csak hogy minimalizálják Stevenson jelentésének az értékét. So in order to defeat the skeptics, tehát, hogy le tudjuk győzni a szkeptikusokat, if you first go to this website, hogyha erre a weboldalra rámentek, I have a lot of details that I just told you and many others. Rengeteg részlete van, és hogy már többször említettem, még több ilyenet számolhatunk. Enough to defeat your average skeptic. Elég, hogy egy ilyen átlagos szkeptikus kételkedőt legyőzzetek. And within that file on my website I give detailed page references to Stevens' original fat books, tons of fat books. És a Stevenson ténykönyveire vonatkozóan a websájtomon még külön oldal hivatkozásokat is adok. And as it was revealed yesterday, the whole thing has even been translated into Magyar. És ahogy mondtam, az egész dolgot már magyarra is lefordították. So I see no excuse for not reading it. Tehát nem látom, hogy bármilyen kifogásatok maradna, hogy ne olvassátok el. You can give great lectures at universities just using this stuff. Nagyszerű előadásokat tudtok az egyetemeken tartani, ha ezt használjátok. If you can't tolerate physics or chemistry, you can just do Ian Stevenson stuff. Ha nem bírjátok a kémiát vagy a fizikát, akkor csak használjátok a Stevenson-féle anyagot. You could give a lecture, Empirical Evidence for the Non-Physical Nature of the Conscious Self. You could give a great lecture. Nagyszerű előadást tudtok tartani a non-lokalitásról. Empirical evidence. Gyakorlati bizonyítékairól. Because everyone nowadays likes empirical evidence. Mivel ma már mindenki a kézzelfogható bizonyítékokat keresi. Numbers, names, dates, events. Számok, események, dátumok, nevek. Empirical evidence for the non-physical nature of consciousness. A tudat nem fizikai jellegére vonatkozó tapasztalati bizonyítékok. Because mivel when little boy Gopal was describing this, mivel a Gopál nevű kisfiú leírta mindezt, the brain of Shaktipal Sharma was no longer functional. Shaktipal Sharmának az agya már nem működött. If you look in the grave, his body was decaying or burned, so there was no more physical brain, so there's no physical mechanism of information transfer from Shaktipal Sharma to Gopal. Ha megnézitek a sírba, akkor már teljesen szétrohadt a teste, sőt valószínűleg Indiában vagyunk, el is égették, tehát nem lehetett semmilyen mechanikus kapcsolat Shaktipal Sharma agya és Gopal agya között. Is that okay? Ez érthető? There's no physical mechanism for information transfer. Tehát nem volt olyan fizikai mechanizmus, ami bármilyen információ átadást tett volna lehetővé. Because some people will try to describe ESP, you know what ESP is? Extrasensory perception, as transmission from one brain to another. Igen, lehet, hogy néhány ember egy ilyen érzékeken túli információ átadásról beszélnének, ami ugye az egyik agy és a másik között működik. But if you put someone in the grave for 10 years, you look at what their brain is like after 10 years in the ground. De hogyha valakit sírba raknak, és akkor megnézhetitek, hogy 10 év múlva hogy néz ki az agya. Actually, 5 minutes with no oxygen. Valójában már 5 perc is elég oxigén nélkül. Your brain undergoes irreparable damage. Akkor már az agyad helyrehozhatatlan károsodásokon megy keresztül. 1 hour with no oxygen to the brain, it is as useless as dirt.
hogyha 1 óráig nem jut oxigénhez az agy, akkor olyan használhatatlan, mint a sár. So when Gopal was speaking this information, the brain of Shaktipal Sharma was non-functional. Tehát amikor Gopal ezeket az információkat adta, Shaktipal Sharmának az agya már rég nem működött. And there's other exciting things to eliminate aside from extrasensory perception. Még más nagyszerű történetek is vannak, hogy az érzékeken túli felfogás tételét cáfoljuk. The Christian interpretation of possession can also be eliminated by clever arguments. A keresztény megszállottság elméleteket is nagyon jól meg lehet cáfolni. You know what I mean by possession? Megszállottság. They would say the ghost of Shaktipal Sharma has come to Gopal and informed him of all these things. Keresztény szempontból azt mondanák, hogy Shaktipal Sharmának a szelleme szállta meg Gopált, és ő mondatta vele ezeket a dolgokat. Because the Christians don't like reincarnation. Mivel a keresztények nem szeretik a reinkarnációt. Actually, many do. Like I mentioned yesterday, the Tlingit Indians in Alaska, Victor Vincent, who was a Christian but believed in reincarnation. Emlékeztek talán Victor Vincentre, aki egy indián volt Alaszkában, keresztény indián, és hitt a reinkarnációba. There's a group of Christians called Gnostic Christians. Van egy a gnosztikus keresztények, a keresztények egy csoportja. So they believe in reincarnation. Ők hisznek a reinkarnációban. But most so-called modern Christians don't believe. De sok úgynevezett modern keresztény ebben már nem hisz. So for them, there are clever arguments to show that the evidence I just gave actually supports reincarnation instead of possession. Számukra ez egy jó példa arra, hogy egy ilyen történet nem a megszállottságot, hanem a reinkarnációt bizonyítja. Let us please thank our translator because it's very hard work in the hot day. Thank you very much. Please thank our translator, Radhanath Guru. Radhanath Guru ki! Srila Prabhupada ki! My boss is telling me that the time is finished. A főnök azt mondja, hogy lejárt az időnk. I am just a servant and the boss the master is telling me. Én csak egy szolga vagyok, tehát teszem azt, amit a főnök mond. So tonight at 7 o'clock we meet, those who are interested can meet at the bell tower. Tehát akkor, ahogy említettem, 7-kor találkozunk, akit érdekel, további kérdései vannak itt a haranglábnál. And tomorrow at 3 o'clock is the last torture session. És holnap 3-kor pedig az utolsó kínzó alkalom kezdődik. Torture session, no, it's torture session. Kínzó szekció. Srila Prabhupada ki! Madhavendra Prabhu ki!